Jó reggelt mindenkinek, sziasztok! Tudom, hogy üljek, hogy ne legyek nagyon világos. Szeretnék egy pár gondolatot így a kezdés előtt elmondani, hogyha megengeditek, mert nekem majd a mai napra el kell mennem, lesz egy fontos dolog, ami miatt nem tudok végig veletek lenni, de Rozgonyi Sanyi lesz a házigazda, amíg én nem tudok itt lenni, hiszen Sanyi benne volt végig ebben az egész folyamatban, amit az egész nyáron csináltunk, és én úgy gondolom, hogy maximálisan tud majd segíteni abban, hogy a lehető legteljesebb módon tudjuk átadni nektek mindazt az infót, amit eddig a NIK-ről tudunk, és ugye ez az egész dolog, tudjátok biztosan, emlékeztek a levelemre, azzal kezdődött, hogy ugye tagvállalatok jelentkeztek arra, hogy részt vegyünk ebben a nyárra tervezett szakmai tesztelésben, ami 3-án ért véget, tehát amint lehetett a mostani időpontra megszerveztük ezt a tapasztalat megosztó workshopot is, hogy ti, akik nem láttátok sokan a tagságból, hogy mi történik a tesztelés alatt, azoknak is legyen fogalma arról, hogy hol tartunk és körülbelül mi a helyzet per pillanat, és ugye ennek a tesztelésnek, hogy vége lett, szerdán lesz majd egy értékelő meeting, amire a tesztvállalatok egy kérdőívvel készülnek, hogy a tapasztalataikat vagy a jelenlegi helyzetüket a tesztelési gyakorlatuk alapján meg tudjuk jeleníteni egy beszámoló formájában. És aztán elvileg a bevezetés az úgy folytatódna, vagy a menetelés a bevezetés irányába, hogy 11-től lenne egy olyan éles hét, amikor a tesztvállalatok közül kiválasztott gazdálkodók azok már élesen indítják el a rendszerüket ezzel az új rendszerrel, a NIK-kel, és már elengedik a CDPS-t, erre használt, vagy az erre kiválasztott vámkezeléseik során, mert ugye az még fontos info, hogy a tesztelés során ez nyilván párhuzamos munkát követelt meg a tesztelőktől, tehát amit megcsináltak a CDPS-ben, azt megcsinálták a NIK-ben is, és próbáltuk összevetni, hogy hogyan zajlik, vagy hogy megy végig egy ilyen folyamat, és hol mutatkoznak a hibák. És ha minden jól megy, és ez az éles üzemű próbateszt is, vagy próbaüzem is jól működik, akkor elvileg szeptember 18-ától kerülne bevezetésre ez az új rendszer. Azért hangsúlyozom ennyire, hogy elvileg, mert a tesztelésnek az eredménye azért nem nagyon rózsás, és akkor a lehető finomabban fogalmaztam. Nyilván az értékelést azt nem akarom előre szaladni az értékelés előtt, de elég gyötrelmes volt a tesztelési tapasztalat mindenkinek, a gazdálkodóknak is, de a vámhatóságnak is, azért elég komoly erőforrásigényű feladat volt ezt végrehajtani. És hát reméljük, hogy sikerült a bejelentett hibajegyek alapján minden hibát úgy korrigálni, hogy az most már a továbbiakban a szervizeket követően már ne jelentsen problémát. Úgyhogy remélem, hogy ez így működni is fog. És ha minden jól megy, és a bevezetés megtörténik, akkor ugye a NIK rendszert kell mindenkinek használnia majd. Erre a szoftverházak nyilván mindannyian óriási melóval megcsinálták a saját verziójukat, természetesen igazodva ahhoz a lehetőséghez, amit a NAV szoftver változása görgetett előttük, és a specifikáció módosítás is, amit júliusban kiadtak, illetve az azóta elvégzett szervizek is mindig azt jelentették, hogy a szoftverháznak is vissza kellett mérnie, vagy tehát követnie azt a módosítást, ami történt. Úgyhogy hát elég sok a ha még ebben a mutatványban, azt hiszem, de mi most nem tudunk más tenni, mint azt, hogy megpróbáljuk a lehető legjobban átadni nektek azt, ahol most tartunk. Én nagyon örülök, hogy erre azért ilyen sokan kíváncsiak vagytok.
ahogy elnézem, nem is feltétlenül csak a tagságból, hanem mint hogyha külsősök is lennének a nevek között, vagy legalábbis nem mindenki nevét ismertem föl első olvasásra. És a mai napon tehát az várható, hogy Varga Zoli kollégánk tart egy ilyen elméleti összefoglalást arról, hogy hogy is működik ez a NIK. Hogy hogyan működik ez a NIK, utána lesz egy olyan bejelentkezési szekció, programelem, amikor a tesztelőtagvállalatok is belépnek, remélem minél nagyobb számban. Ők elmondják nektek azt a tapasztalatot, hogy milyen vámkezeléseket csináltak, milyen specialitásokat próbáltak ki, hogy sikerült, vagy hát az alapeljárásoknak is, hogy sikerült a tesztelése, milyen hibákba futottak bele, milyen megoldások születtek, amikre majd az utókornak, így a tesztelésen kívül követő tagvállalatoknak vagy gazdálkodóknak figyelniük kell. És aztán az ebédszünet utáni szekcióban pedig a Régens és a Vámsoft vállalkozott arra, hogy tart egy ilyen bemutatót a saját szoftvereik működéséről, hogy legyen egy kis fogalmatok arra, hogy ez a jövőben hogy fog kinézni. Nagyon szeretném azt hangsúlyozni, hogy itt nem csak a csatorna változik meg, hanem a tartalom is. Tehát a közgyűlésünk utáni ingyenes vámműhely volt akkor is, ugye Skrám Kati és Varga Zoli már akkor is tartottak egy előadást erről a témáról, amely ingyenesen a YouTube-on elérhető. Az adatelemek változásairól Zoli most is próbál majd egy összefoglalást mondani, de azért érdemes azt is végighallgatnotok még egyszer talán, amit a júliusi vagy a májusi közgyűlés után, illetve rosszul mondom, mert június 21-én volt még egy ilyen csak ezzel foglalkozó workshopunk, ha jól emlékszem, tehát annak a anyagát találjátok meg a YouTube-on. Én úgy gondolom, hogy azt is érdemes meghallgatni, illetve a mostani felvétel is, amit csinálunk. Látjátok, hogy a rögzítés ugye be van kapcsolva. A mostani felvétel is kikerül a YouTube-unkra, tehát mindenki, aki ez iránt, a helyzet iránt, meg az ezzel kapcsolatos elméleti és gyakorlati tudás iránt érdeklődik, az később megtalálja. Annyit szeretnék még mondani, míg itt vagyok, hogy óriási köszönet illeti a tagvállalatokat, mindenkit, aki a tesztelési csoportban és a koordinációs csoportban benne volt. A tesztelési csoportban nyilván azokat különösen, akik ezt a dupla munkát bevállalták, és lelkiismeretesen vissza-visszatérve állandóan jelezték a hibákat a hibajeggyel, amelyeknek a feldolgozása még mindig nem teljes egyébként, és remélem, hogy ezek a hibák, ezek tényleg teljesen megoldásra kerülnek, mire oda jutunk. Óriási köszönet illeti Varga Zolit és Skrám Katit, akik végigvezették ezt az egész koordinációs feladatot. Beküldték azonnal a kérdéseinket, mindig képviselték azt, hogy a lehető legtöbb információt tudjuk kisajtolni, hogy minél több adat vagy info jusson el hozzánk ahhoz, hogy sikeresebbek legyenek a tesztek. Úgyhogy hát mindazt, amit ma megtapasztaltok erről, az remélem, hogy mindenkinek a gyarapodására vagy a bátorítására szolgál. Eléggé ránk fér a bátorítás ebben a feladatban, azt gondolom, és nagyon remélem, hogy a továbbiakban majd a további lépések oda vezetnek, hogy a lehető legracionálisabb és legbiztonságosabb megoldás szülessen, akár elindul az élesüzemű indulás már most szeptember 18-án, akár esetleg halasztásra kerül majd az értékelés a holnapi délután folyamán, ezt gondolom a NAV és a PM részéről eldönti. Úgyhogy én egyenlőre ennyi pár gondolatot szerettem volna előre mondani, és nem is rabolnám a szót, mert így is kérdés, hogy Zoli hogy fog tudni beférni ebbe a
időkeretbe, de ugye ahhoz, hogy minden benne legyen, a tagvállalatok is, az elmélet is, meg a gyakorlati bemutató is ebbe a mai napba egy kicsit így szűkén bántunk az idővel. Ami még esetleg fontos, bocsánat, hogy így még mindig én beszélek, hogy ugye van, Varga Zoli tartja, már jó pár alkalommal volt a NIK-re kreditpontos képzésünk is. Ez a mostani, ez ugye teljesen ingyenes, a kreditképzés pedig alapvetően azért van, hogy akik ezzel a munkával amúgy is foglalkoztok, lehetőleg akkor már a kreditpontokat is tudjátok vele összeszedni. Az nyilván tartalmában egy kicsit hosszabb időtartam, hiszen ha jól emlékszem 8 pontot jelent, 7 vagy 8-at, és én úgy gondolom, hogy ez a két csatorna, amivel próbálunk segíteni, a lehetőleg szélesebb körű ingyenes ismeretátadás, illetve ez a kreditpontot is jelentő nikes kurzus, ami ebben a témakörben segíthet, de látjátok a kreditpontos képzéseknél, hogy már feljöttünk az online módra a többi témakört illetően is, illetve 4 darab, 3 új és 1 eddigi, de online-ra is átrakható témával jövünk még az ősz folyamán. Köszönöm szépen a segítséget Ginának és Eszternek a technikait is, Zolinak és a kollégáknak a mai napnak az információit, és hát remélem, hogy délutánra visszaérek, hogy tudok még a végére csatlakozni. Tartalmas napot kívánok nektek! Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, sziasztok! Remélem látni és hallani lehet engem is. Akkor átvenném a szót, a következő 1 és 3/4 óra lenne arra számva, hogy akkor átmenjünk azon, hogy mit is kell tudni a szeptember 18-ai változás kapcsán. Ahogy már vele a felvezetőben említette, nagyon röviden adok egy bevezetőt arról, hogy miről is szól ez a változás. Néhány gondolatot fogok megosztani veletek az adatelemek változását érintően. Beszélünk arról, mi történik, hogyha a rendszer nem működik szeptember 18-án, majd ugye ezt követően az én előadásom után megpróbáljuk áttekinteni azokat a konkrét tesztelési tapasztalatokat, amiket szereztünk az elmúlt 2 hónapban. Tényleg tanulságos időszak áll mögöttünk. Megpróbálom akkor kivetíteni az előadásomat, remélem, hogy látható lesz. Jó, látható? Kaphatok egy visszajelzést, hogy így rendben látszik-e? Igen, látjuk, köszi Zoli. Oké, köszönöm szépen, Sanyi. Akkor vágjunk is bele. Mindig azt szoktam mondani, hogy én 1 óra 45 percet nem fogok tudni egy húzamban végig beszélni, de nyilván most nincs lehetőségünk arra, hogy szünetet tartsunk, úgyhogy megpróbálom beosztani akkor az időt. 36 diányi előadással készültünk, amiben elsősorban szeretném megköszönni Bohus Dávid kollégánknak a segítségét, hogy ezt összeállította. Szerintem egy nagyon klassz, informatív és szemléltető anyagot sikerült prezentálnunk, de vágjunk is bele, hogy ne húzzam az időt, mert diánként körülbelül ugye 3 perc áll rendelkezésünkre. Miről is beszélünk ma? Tehát ugye abban a helyzetben vagyunk, hogy szeptember 18-án 2 hét múlva egy nagy horderejű változással fogunk szembesülni. Alapvetően akik a tesztelésben részt veszünk, de akik nem vesznek részt, de próbálnak készülni a változásra is, nagyjából úgy apostrofáljuk ezt, hogy a 2004. május 1-i változáshoz mérhető rendszerbevezetés lesz az, ami szeptember 18-án meg fog valósulni. Nyilván nem negatív fennhanggal mondtam 2004. május 1-et, mert mindannyian tudjuk, hogy ez egy picit problematikus bevezetés volt. Bízunk abban, hogy most ez az elektronikus átállás egy picit könnyebben és zökkenőmentesebben fog menni, mint az Unióhoz történő csatlakozáskori rendszerbevezetés, de horderejét tekintve ugyanakkor a változással szembesülünk. Annyi könnyebbség van, hogy jelenleg szeptember 18-án csak az importrendszer fog változni. Az exportok ugyanúgy mennek, mint eddig, ugyanúgy a CDPS-be, ugyanazon a KKK csatornán keresztül, mindenféle változás nélkül.
Az import és az összes import irányú eljárás az, ami változni fog, tehát ugye nem csak a szabadforgalomba bocsátásról beszélünk, hanem a vámraktározásról, az ideiglenes behozatalról, a meghatározott célra történő felhasználásról, illetve az aktív feldolgozásról is, illetve az ezekhez kapcsolódó egyszerűsített eljárásokat is már az új rendszerben kell kezelnünk szeptember 18-ától. Miért is van erre a változásra szükség? Ez a leggyakrabban felmerülő kérdés. Ugye tudnunk kell, hogy az uniós vámkódexnek van egy 6. cikke, ami főszabályként határozza meg azt, hogy minden kommunikációnak, minden információ cserének történjen az ügyfél és vámhatóság, vagy vámhatóság és vámhatóság között, elektronikusan kell bonyolódnia. Ahhoz, hogy ez a kritérium, ez a feltétel teljesüljön, nyilvánvalóan informatikai rendszerekre van szükség, és nem minden tagállamban egységesen áll rendelkezésre minden információ cserére elektronikus rendszer. Emiatt az Európai Bizottság kidolgozott egy ütemtervet, hogy milyen informatikai rendszereket, milyen időintervallumban kell kifejleszteni, éles üzembe helyezni. Biztos már sokan hallottatok róla, ez az úgynevezett munkaprogram, ami 2025. december 31-ig az összes informatikai rendszert, ami az uniós vámkódex tekintetében felmerülhet, felsorolja, és meghatározza, hogy az egyes informatikai rendszereket meddig kell legkésőbb bevezetnie a tagállamoknak. Ugye most az nemzeti importrendszerről beszélünk. A nemzeti importrendszer korszerűsítése, ennek a rövidítése a NIC, egy olyan informatikai rendszer volt, amit alapvetően 2022. december 31-ig kellett volna a tagállamoknak éles üzembe helyezni. Azonban, mint ahogy mi is Magyarországon szembesültünk vele, ez az határidő nem volt tartható. Még mielőtt itt felmerülne bárkiben, hogy ez csak Magyarország esetében okozott problémát, ez nem így van. 23 másik tagállam küzdött ugyanezzel a problémával, mint Magyarország, és ezért a tagállamok derogációs kérelmet nyújtottak be az Európai Bizottsághoz, hogy ezt a 2022. december 31-i határidőt el lehessen tolni. A derogációt minden tagállam egységesen 2023. december 31-ig kapta meg a bizottságtól. Itt azonban figyelemben kell venni azt, hogy ez nem azt jelenti, hogy kötelezően 23. december 31-én kell a rendszert bevezetni, ez azt jelenti, hogy legkésőbb ezen a napon éles üzembe kell helyezni a rendszert. Magyarországon úgy döntött a Magyar Vámhatóság, hogy 2023. szeptember 18-a lesz az az időpont, amikortól az új rendszert be kell vezetni. Nem azért, mert a december 31-ét nem tartottuk célszerűnek, vagy a Vámhatóság nem tartotta célszerűnek. Itt figyelembe kell venni azt, hogy az idei és a jövő év egy picit zsúfolt lesz informatikai rendszerbevezetés illetően. Olyan új rendszereket kell majd bevezetnünk, nem új rendszer, csak meglévő rendszer korszerűsítése, mint a vámelé állítás, az átmeneti megőrzés, az NCTS, a kiviteli vámeljárásokra vonatkozó AS rendszer, de olyan új rendszerek is kialakításra kerülnek, mint például a központi vámkezelés. Tehát tényleg elég zsúfolt hetek, hónapok elé nézünk azok, akik a vámszakmában tevékenykedünk. Folyamatosan azzal fogunk szembesülni, hogy az informatikai rendszerek csak jönnek, folyamatosan újat kell tanulnunk. Hogy ne torlódjon össze a folyamat, hogy a kivitel és az import lehetőleg minél távolabb legyen egymástól. Ugye tudjuk azt, hogy a kivitel bevezetése talán még kardinálisabb lesz, mint az importé, hiszen ott aztán tényleg minden szinten rendszerkapcsolatokkal dolgozunk, tehát muszáj minél előbb az importrendszert bevezetni. Ezért értettünk egyet a NAV-val a szeptember 18-a kijelölésében, és nem szerettük volna, hogy december 31-ig elhúzódjon az importrendszer bevezetése, viszont nyilván azt tudni kell, hogy a rendszer bevezetésének a feltétele egy stabil és működő rendszer. Egy olyan rendszer, ami működik ugyan, de nem jól szemfejt, nem minden üzenet érkezik meg, nem minden árunyilatkozatot tud feldolgozni, az nem vezethető be az éles rendszerben, ezt azért látni kell. Úgyhogy ez az egy hét, ami itt a NAV és a PM rendelkezésére áll a kiértékelésre, ez azért okozhat némi fejtörést a rendszer bevezetését illetően. De legyünk optimisták, én mindig azt mondtam, hogy cél szeptember 18, aztán meglátjuk, hogy merre jutunk tovább. Annyit még tudni kell, szerintem érdemes kiemelni, hogy a NAV azt mondta, hogy ha szeptember 18-án nem tudunk elindulni, vagyis szeptember 18-án még marad a CDPS és az ott benyújtott árunyilatkozat, akkor is a legkésőbbi időpont, amikor az új rendszert be kell vezetni, október 1. Tehát a december 31 az vélhetően semmilyen szempontból sem megvalósítható.
Nem csak ugye az importrendszer korszerűsítése az, ami a vámszakterületet illetően felmerül az utóbbi időben. Biztos sokan hallottatok már erről a karbonvámnak nevezett Carbon Border Adjustment Mechanism, magyarul CBAM-ként szoktuk emlegetni, nevezetű csodáról, amely október 1-től kötelezettséget ró mind az ügyfelekre, mind a vámhatóságokra. A vámhatóság ezen kötelezettségének már csak az új rendszerből fog tudni eleget tenni, tehát október 1-től muszáj lesz ezt a rendszert bevezetni, még ha 18-a nem is lesz tartható adott esetben. Július 1-től volt egy 2 hónapos tesztidőszak, egészen szeptember 3-áig, vasárnapig lehetett tesztelni. Alapvetően 25 tagvállalatot jelölt ki a vámhatóság, a Magyar Vámügyi Szövetség és a társ érdekképviseleti szerv bevonásával. A Magyar Vámügyi Szövetség részéről 13 tagvállalat vett részt a tesztelésben, 4 szoftverház igénybevétele mellett. Annyit kell tudni, hogy a tesztelések folyamatosan zajlottak, volt, aki kevesebb számú árunyilatkozattal, de minden forgatókönyvet próbált letesztelni, volt, ahol a mennyiségi tesztelés volt szem előtt, mind a kettő fontos volt, tehát nyilván egy olyan időszakról beszélünk, ahol mind mennyiségi, mind minőségi teszteket el kellett végezni, és a Vámügyi Szövetség szempontjából fontos, hogy tapasztalatokat heti szinten egyeztettük, amennyiben kérdés, probléma merült fel, akkor azt pedig a vámhatósággal azonnal közöltük, és ha kellett, akkor kérdések megfogalmazása révén vártunk válaszokat. Tényleg a célunk az, hogy mindenki számára lehető legtöbb információt át tudjuk nyújtani. Közel 2000 tesztesetet hajtottunk végre az elmúlt 2 hónapban. Ezek közül közel 200 hiba merült fel. Ezeknek a hibáknak mondjuk úgy, hogy egy részét a vámhatóság, ugye 3 release, vagy szerviz, nem is tudom, hogy kell ezt magyarul mondani, tehát 3 szerviznek a kiadásával próbálta orvosolni, de a hibák nem kerültek 100%-ban kijavításra. Tehát itt azért tapasztaljuk azt, hogy például egy jövedéki terméknek a vámkezelése azért okoz még némi problémát. A számfejtéssel, a vám, a jövedéki adó, illetve a tájékoztató áfa kezelésével még mindig találkozunk problémával, de van 2 hetünk, bizakodjunk a szeptember 18-ában. Mi az, ami újdonság az előző, a CDPS-be benyújtott EV alapú árunyilatkozathoz képest? Itt már informatikai szemmel gondolkodott a bizottság akkor, amikor azt mondta, hogy új típusú árunyilatkozatra van szükség. Ki kell lépni a papíralapból, ki kell lépni az EV okmányból, informatikai rendszerekben, adatelemekben, adatelem szintekben, árunyilatkozathoz kapcsolódó szintekben kell gondolkodni, és dobjuk ki a papíralapú EV-t. Nincs. Emiatt ugye nekünk is, akik jó, már nem dolgozunk papíralapú EV-vel szerintem 100%-ban, a gondolkodásunkat egy picit meg kell próbálni átalakítani. Nem mindig könnyű, vámhatóságnak sem mindig sikerül ez, lássuk be. Vannak azért olyan problémák, hogy egy szállítmány szintű adat hogyan illeszthető ugye a fejsori és a tételsori adat közé, de nyilván ez a kihívás, ezt kell majd megvalósítanunk minél előbb. De ami tényleg fontos és egy kiemelkedő üzenet, az EV úgy tűnik, hogy befejezi földi pályafutását. 1995-ben a 95 évi százas törvénnyel lett bevezetve, és egészen 2023. szeptember 17-ig él. Szeptember 18-tól ez az okmány megszűnik létezni. Arra is nagyon fontos felkészülni, hogy ha üzemszünet van, nem működik a rendszer, akkor sem használható az EV. Tehát, hogyha valakinek ilyen okmány még van a polcon vagy a szekrényében, akkor a szeptember 17-ig el kellene használni, utána erre már nem lesz mód, mondom még üzemszünet esetén sem. A papíralapú okmány úgy, ahogy van, megszűnik létezni. És ezzel együtt nem csak az EV, hanem az EV rovatok is megszűnnek. Amikor egy árunyilatkozatot töltünk ki, akkor már nem rovatokról beszélünk. Nem azt mondjuk, hogy az árunyilatkozat 2-es rovatában feltüntetjük a feladót, hanem az árunyilatkozat megfelelő adateleménél feltüntetjük majd az exportőrt vagy az eladót. Tehát az EV úgy, ahogy van, megszűnik létezni, mondom, még üzemszünet esetén sem alkalmazandó. Itt ugye felszokott merülni olyan probléma, hogy abban az esetben, hogyha egy adott gazdálkodó nem a saját telephelyén vámkezel, hanem valamilyen terminálon, valamilyen hubon vagy a reptéren, akkor ugye a terminál, a hub vagy a reptéren a adott szolgáltató ugye az EV okmányt meg szokta követelni az áru átengedéséhez, nem lesz EV okmány. Tehát erre mindenkinek, minden szinten, minden szereplőnek fel kell készülnie,
hogy ezt az okmányt hiába szeretné bárki megkövetelni 2023. szeptember 18-át követően, nincs és nem lesz ilyen okmány. Ha fene-fenét teszik is, akkor sem lehet ezt az okmányt már megküldeni semmilyen szinten senkinek. A minket felhasználókat érintő változás, technikai jellegű változás, ugye az, hogy immáron az árunyilatkozatot, az importirányú árunyilatkozatokat nem a CDPS-be fogjuk benyújtani. Ugye a CDPS volt az, amelyik 2004. május 1-től a vámterületen dolgozóknak a tudatába gyakorlatilag beférkőzött, és ezzel éljük minden napjainkat. Most a CDPS-től egy picit elköszönünk, de mondom, nem teljes körűen. Az export továbbra is a CDPS-ben megy, ott változás nem lesz. Import esetén viszont átköltözünk az EVAM vagy AIS csatornára, vagy NIC. Ugye nyilván mind a hárommal szoktuk helytelenül egyébként ezt a rendszert apostrofálni. A vámhatóság EVAM rendszerként említi azt a rendszert, amit kidolgozott. Amennyiben a KKK kommunikációról van szó, hogy hova is nyújtsunk be árunyilatkozatot, akkor ott az AIS csatornát fogjuk tudni kiválasztani. A NIC, a Nemzeti Importrendszer korszerűsítése pedig alapvetően inkább ennek az egész projektnek a neve, ami az uniós vámkódex munkaprogramjában is szerepel. Itt arról van szó, hogy az import árunyilatkozatok tekintetében egy fejlődéssel kell, hogy szembesüljünk. Jó, tehát a CDPS nem szűnik meg, export esetén továbbra is működik, viszont import irányban átveszi a árunyilatkozat feldolgozás helyét az EVAM vagy AIS rendszer. Lesznek különbözőségek a rendszerben, picivel többet tud, már jóval modernebb rendszer, legalábbis a tervek szerint egy jóval modernebb rendszer lesz az EVAM rendszer. Lesznek funkcionalitásban is különbségek a régi CDPS-hez képest, erről majd néhány gondolatot még az előadás folyamán fogok beszélni. Még ami fontos dolog, hogy aki jelen pillanatban a CDPS-hez rendelkezik KKK csatornával, tehát be tud árunyilatkozatot nyújtani a KKK-n keresztül a CDPS-be, az automatikusan hozzá lett rendelve az EVAM csatornához is a NAV által, tehát a főszabály az, hogy aki eddig tudott árunyilatkozatot benyújtani a CDPS-be, az 2023. szeptember 18-tól is fog tudni árunyilatkozatot benyújtani az EVAM rendszerben. Viszont itt a dián látok egy nagyon fontos változást, amit érdemes már itt a legelején megemlíteni, aztán elképzelhető, hogy ezt még később is egy picit át fogjuk rágni. Jelen pillanatban megszoktuk azt a működést, hogy amennyiben importárunyilatkozat van, abban az esetben az importárunyilatkozat feldolgozását követően az áruátengedésről, a vámtartozás közléséről minden esetben vámhatározat születik. Legyen akár vámfizetős, jövedéki adófizetős ez az adott importárunyilatkozat, vagy merüljön fel adott esetben csak tájékoztató áfa, mindig van határozat jelen pillanatban. A legkardinálisabb változás, amivel mindannyian szembesülni fogunk, amennyiben nincs fizetési kötelezettség, csak tájékoztató áfa merül fel, abban az esetben nem lesz határozat. Megszűnik a vámhatározat, az áru átengedésével az eljárás le fog zárulni. Jó, tehát ez rögtön egy nagyon fontos dolog. Aki eddig még nem tett lépést annak érdekében, hogy a áfa könyvelését hogyan fogja a jövőben megvalósítani, annak mindenképpen el kell ezzel kezdeni foglalkozni, nem minden esetben lesz vámhatározat. Ha van vámfizetés, ha van jövedéki adófizetés, ha van áfa fizetés, akkor a vámhatározat továbbra is megmarad. Abban az esetben van csak az, hogy nincs határozat, ha kizárólag tájékoztató áfa merül fel. Jó, tehát innentől kezdve látjuk azt, hogy nem csak az EV okmány szűnik meg, hanem nagyon sok esetben a vámhatározat is. Elindulunk abba az irányba, hogy szinte csak és kizárólag elektronikus adatunk áll rendelkezésre az áru átengedésről. Nem minden esetben lesz ezt könnyű megemészteni, főleg ahogy említettem egy-egy terminálos repteres vámkezelés esetén. A vámhatósági gyakorlatban is tapasztalunk olyat, hogy szeretik a papír alapú okmányokat megkövetelni, csak és kizárólag szinte elektronikus adattartalmú üzenetekkel fogunk találkozni. Nyilván az egyes szoftverházak megteremtik annak lehetőségét, hogy papíralapú igazolások is generálhatóak legyenek a rendszerből, de a főszabály és a vámhatóság elvárása ugye az, hogy elektronikus üzenettel kerül lebonyolításra egy-egy import irányú vámeljárás. Hogyan kell egy árunyilatkozatot kitölteni? Ugye jelen pillanatban, amikor még EV-ről beszélünk és az EV 54 rovatáról,
akkor alapvetően az EV kitöltési útmutatóhoz fordulunk, ami a nav.gov.hu oldalon el is érhető. Ugyanakkor nem olyan rég, pár nappal ezelőtt szembesültünk azzal a ténnyel, hogy módosult az EV kitöltési útmutató a Vámhatóság internetes honlapján, és aki megnézte, hogy miről is szól ez a kitöltési útmutató módosítás, az szembesülhetett azzal, hogy immáron csak a kiviteli árunyilatkozatokat érinti az útmutató. Ugye ez pont abból az egyszerű tényből fakad, hogy EV-t, illetve egységes vámokmány kitöltését már csak kivitel esetén értelmezhetjük, emiatt az EV kitöltési útmutatónak is értelemszerűen már csak a kiviteli eljárásokra szabad korlátozódnia. De akkor hogyan töltünk ki egy importárunyilatkozatot? Hosszas viták folytak arról, hogy a vámhatóságnak kötelezettsége egy importárunyilatkozatot érintő árunyilatkozat kitöltési útmutató vagy segédlet kiadása. Ugye a Vámhatóság eleinte ettől határozottan elzárkózott. Azt mondták, hogy a jelenlegi EV kitöltési útmutatóhoz hasonló kitöltési segédletet nem fog elkészíteni, csupán abból az egyszerű okból kifolyólag, hogy ha az FIA és a VAB mellékletét valaki kinyitja, akkor ott minden releváns információt meg fog találni. Jó, tehát innentől kezdve, hogy egy import irányú árunyilatkozatot hogyan kell kitölteni, az FIA és a VAB melléklete ad választ. Hogyha valaki ezt a két jogszabályt kinyitotta, akkor azért azzal szembesül, hogy azért nem egyszerű ugye ezeket a mellékleteket értelmezni. Iszonyat mátrixokkal találkozunk abban az esetben, hogyha szeretnénk egy-egy árunyilatkozat kitöltését ezen okmány vagy mellékletekből elvégezni. Úgyhogy ezt felismerte a Magyar Vámhatóság is, és eljutottunk oda, hogy azért némi útmutatást kaptunk a Vámhatóságtól. Az elsődleges információ megosztási oldal az openkkk.nav.gov.hu oldal lett. Itt, hogyha valaki ezt az oldalt megnyitja, akkor a specifikációk menüpontban megtalálja a UCC National Import System Upgrade menüpontot, és itt minden szükséges információ, amit a Vámhatóság úgy ítélt meg, elérhető. Itt nyilván egyrészt vannak informatikai jellegű információk, XML sémák, törzsadatok, amelyeket nem feltétlen mindannyian fogunk érteni és megnézegetni, de itt található az árunyilatkozat kitöltési segédlet, illetve itt találhatunk információkat a biztosítékkezelésről, a számfejtési adatokról, azokban az esetekben, amikor mondjuk nem értékvám van, hanem mértékvám, tehát nagyon sok hasznos információt ezen az openkkk.nav.gov.hu oldalon fogunk tudni elérni. Emellett ugye, ahogy telt múlt az idő és zajlott a tesztelés, folyamatosan merültek fel kérdések egy-egy adatelemet illetően. Tehát vannak olyan adatelemek, amelyek most is EV adatok, de viszonylag megszoktuk már, hogy abba az adott rovatba mit írunk. Most azonban egy adott elemnél felmerül egy kérdés, hogy innentől kezdve hogyan kell kitölteni például a korrekció, vámértéknövelő tényezők adatokat. De felmerülnek olyan kérdések is, hogy miért különbözteti meg a jogalkotó a származási országot és a preferenciális származási országot. Tehát egy csomó olyan kérdés fel tud merülni az árunyilatkozat kitöltése kapcsán, ami nem is feltétlen technikai jellegű, hanem rögtön szakmai jellegű kérdést indukál, mit írjak abba az adott rovatba, mezőbe. A NAV megígérte, illetve felajánlotta azt a segítséget, hogyha ilyen adatelemeket vagy árunyilatkozatot kitöltést érintő kérdés felmerül, akkor ezt a kérdést beküldhetjük a Vámhatóság részére, ők pedig egy gyakran ismételt kérdések formájában a kérdéseket és az arra adott válaszokat publikálják a nyilvánosság részére. Ez a nav.gov.hu oldalon érhető el, tehát hogyha valaki a nav.gov.hu oldalt nyitja meg, akkor a vámfülön meg fogja találni a Nemzeti Importrendszer korszerűsítés egyik menüpontot. Itt elérhetők mind a kérdések, mind a válaszok. Én azt gondolom, hogy ezt érdemes átolvasni, mielőtt valaki az árunyilatkozat kitöltésének nekiáll. Tényleg sok hasznos információt lehet itt kinyerni. Nem mondom, hogy mindig minden kérdésre exakt válasz van, de mondjuk így, hogy a legtöbb válasz tényleg fontos és informatív az árunyilatkozat kitöltése kapcsán. Jó, és ahogy említettem, tehát az OpenKKK, a nav.gov.hu, illetve az uniós jogszabályok azok, amik innentől kezdve alkalmazandók. Az EV kitöltési útmutatót csak kivitel esetén próbáljuk meg kinyitni. Milyen változások lesznek mondjuk így stratégiai szinten a legjelentősebbek az új rendszer tekintetében?
Említettem, nincs EV, nincs papír alapú okmány, nincsenek rovatok. Innentől kezdve egy adatot, ami mondjuk most jelen pillanatban az EV2-es rovata feladó, innentől kezdve adatelemnek nevezzük, és nem rovatszám lesz, hanem adatelemszám. Hát itt egy picit érdekes a dolog, egy adatelem 10 karakterből álló számsor lesz. Ugye én azt hallottam nem is olyan rég, hogy egy embernek az agya 5 számot tud nagyjából befogadni, ezért van az, hogy a vámtarifa számokat is legtöbbünk 4, maximum 6 számjegyig tudja megjegyezni. Nagyon ritka az, hogy tovább is képesek vagyunk feldolgozni egy-egy számsort. Hát itt minden egyes adatelemet 10 számmal kellene azonosítanunk. Nem egyszerű, én azt gondolom, hogy nem is kell ezeket az adatelemszámokat megtanulnunk. Ettől függetlenül tudjuk azt, hogy minden adatelemet egy 10 számjegyű számkombináció fog leírni. Jelen pillanatban ugye, hogyha EV-vel dolgozunk, akkor tudjuk azt, hogy egy EV-nek vannak fejsori adatai, és vannak tételsori adatai. Most úgy gondolta a jogalkotó, hogy az eddigi 2 szintű megosztást 3 szintű megosztássá kell, hogy tegye, ezért a fejsori és a tételsori adat közé beékelődött egy úgynevezett szállítmány szintű adatkör. Ugye itt ez egy kérdés, hogy mit jelent ez a gyakorlatban, hogyha valaki megnézi a gyakran ismételt kérdéseket, akkor azzal szembesülhet, hogy a NAV tájékoztatása szerint normál árunyilatkozat esetén a szállítmány szintű adat megegyezik az árunyilatkozat adataival, tehát kvázi olyan, mintha fejsori adat lenne, aztán néha azzal szembesülünk, hogy mégsem így van ez, hiszen tételsori adattá válhat például a bruttó tömeg. Majd az idő megmondja, hogy hogyan tudjuk kezelni azt, hogy immáron 3 szintű egy árunyilatkozat és nem 2 szintű. Próbáljunk meg ezzel együtt élni. Ugye valahogy úgy próbálta a vámhatóság elmagyarázni nekünk ezt a szintrendszert, hogy alapvetően, amikor benyújtok egy árunyilatkozatot, akkor az árunyilatkozat fejsori szintje az csak a legfontosabb információkat határozza meg. Azt például, hogy érkezett egy szállító eszközöm, amelynek a vámkezelését szeretném elvégezni, de ehhez a szállító eszközhöz kapcsolódhat több szállítmány, tehát nem csak egy, hanem több feladótól érkező szállítmány is adott esetben lehet a szállítóeszközön, és egy szállítmányban több tételsornyi áru is lehet, tehát ezt kellene a jelen környezetnek valahogy lekezelnie. Hát látni fogjuk, hogy nyilván nem ennyire egyszerű az eset, vagy a helyzet, egy szállítmányt alapvetően egy árunyilatkozaton fogunk tudni levámkezelni. Ami még változott, ugye az, hogy a rovatokból adatelemek lettek, a benyújtandó és a árunyilatkozat mellékleteként beküldendő okmányoknak a köre. Nyilván ugyanazokat az okmányokat, ugyanazokat az információkat kell mellékletként majd beküldeni, mint amit eddig is az EV mellékleteként beküldtünk, viszont immáron 5 kategóriába lett sorolva ezen okmányoknak a köre. Erről majd fogunk részletesen beszélni. Én azt gondolom, hogy egy picit racionálisabb lett, tehát most már egyértelműen elválik az, hogy mi az, ami a vámárunyilatkozat egyes adatelemeinek alátámasztására szolgáló okmány, melyik az, ami a megelőző vámeljárás okmánya, mi az, ami egy tariffeltétel igazolására szolgáló információt tartalmaz, mi az, ami fuvarokmány. Tehát én azt gondolom, hogy egy átláthatóbb körben kell majd az okmányokat megadni, erről majd egy diával később még fogunk beszélni. Fontos a vámértékre vonatkozó rendelkezések változása. Ugye jelen pillanatban a vámérték körülbelül 3 információból megadható az árunyilatkozaton, ugye a tételsor érték, az értékelési mód és a korrekció rovat. Most ez egy picit cizelláltabb lesz, sokkal több információt meg lehet adni a vámérték megállapítás tekintetében az árunyilatkozaton. Jó hír viszont, hogy a DV1 nyomtatvány mint olyan megszűnik, tehát hogyha valaki ilyennel dolgozott eddig és ilyet követelt a vámhatóság, szeptember 18-tól nincs ilyen okmány. Változik a biztosíték és a vámfizetésre vonatkozó információk köre is. Eddig ugye jellemzően egyetlen egy betűt szoktunk megadni akkor, amikor szeretnénk jelezni a vámhatóság részére, hogy milyen módon kívánunk vámot fizetni, vagy milyen biztosítékot nyújtunk. Ugye ez az A, az E, az M és az R betű, ami most jelenleg információként szolgál. Hát ez egy picit bonyolultabb és összetettebb lesz. Nyilván ezen majd mindenkinek át kell rágnia magát, hogy hogyan kell egy árunyilatkozatot oly módon benyújtani, hogy azt a vámhatóság rendszer el is fogadja. Erről is fogunk néhány gondolatot beszélni. És változik egy picit az üzenetcsere metodikája is. Meg fogjuk látni, hogy például milyen
módon és milyen formában, milyen sorrendben kapjuk meg az üzenetek, amikor benyújtunk egy árunyilatkozatot, megtörténik az áruátengedés, hozzá kell szoknunk, hogy az áruátengedést követően nem minden esetben van vámhatározat, vannak esetek, amikor a vámeljárás lezárult állapotba kerül egy végleges importárunyilatkozatom, van, amikor számfejtve, határozatfeldolgozva állapotba kerül, tehát majd ezeket az üzenetcseréket is egy picit át kell néznünk, és meg kell ismernünk, hogy mikor zárult le egy adott eljárásunk. Ugye nagyon fontos az eljárás lezárása abból a szempontból, hogyha módosítási kérelmet szeretnénk benyújtani a vámhatósághoz, akkor az csak lezárt típusú árunyilatkozat esetén történhet meg, tehát majd ezekre is egy picit fel kell készülnünk, hogy innentől kezdve az üzenetváltás is fontos dolog lesz. Viszont jó hír, hogy ahogy említettem a bevezetőmben, bővül a funkcionalitása az új rendszernek, tehát most már olyat is tudunk végezni egy vámhatósági eljárás során, hogyha a vámhatóság okmánypótlást rendel el, vagy okmánybekérést rendel el, abban az esetben ezt nem e-mailen vagy NAV-05 nyomtatványon kell megtennünk, hanem lehetőség lesz arra, hogy az e-vám rendszerben csatoljunk egy olyan okmányt, amit a vámhatóság megkövetel. Ugye kvázi ugye az árunyilatkozatot újra beküldöm a megkövetelt okmánnyal. Én azt gondolom, hogy ha ez egy jól működő funkció lesz, akkor ez nagy segítség lehet a mindennapokban. A meghallgatáshoz való jog is beépül a rendszerben, lehetőség lesz arra, hogy a vámhatóság az én kérelmemtől eltérően végezze el a vámkezelést, egy adatot az árunyilatkozaton átírjon, erre vonatkozóan az információt nekem visszaküldje, és amennyiben én ezt elfogadom, akkor az árunyilatkozat így módon feldolgozásra kerülhet. Itt ugye jelen pillanatban különböző megoldások vannak erre, módosítólap, szemlelap, NAV-05. Azt gondolom, hogy ez a meghallgatáshoz való jog, mint plusz funkcionalitás, szintén fontos és jó lehet az e-vám környezetben. Illetve itt is majd lesz lehetősége az árunyilatkozatok módosítására. Ez már a CDPS-ben is megvalósult, emiatt fontos arra kitérni, hogy ugye van az a vezérelv, hogy az az árunyilatkozat, ami még a CDPS-ben lett benyújtva és feldolgozva, az továbbra is csak a CDPS-ben módosítható. Az az árunyilatkozat, ami már az e-vám rendszerben lett benyújtva és feldolgozva, az csak az e-vám rendszerben lesz módosítható. Emiatt ugye, amikor azt mondom, hogy a CDPS csak és kizárólag kivitelben alkalmazható, akkor nyilván itt érezzük, hogy van egyfajta diszonancia, tehát azt kell mondanom, és remélem, hogy ez technikailag is helytálló lesz, majd ezt a szoftverházas bemutatókból vélhetően megtudjuk, hogy a CDPS-ben az importárunyilatkozatoknak a módosítása még 3 évig biztosított kell, hogy legyen. Mindemellett tudjuk, hogy az árunyilatkozat módosítás emellett papír alapon is működhet, ez az e-vám rendszerre is igaz. Jó, tehát fontos dolog, hogy az e-vám rendszer fogja tudni az árunyilatkozatok módosítását elektronikus úton is kezelni, de továbbra is lesz lehetőség a papír alapú módosítási kérelmek benyújtására. Azt az ígéretet kaptuk, hogy az NGM rendeletben, a 11/2016-os NGM rendeletben szereplő módosítólapnak sor kerül a módosítására, és meg fog jelenni az NGM rendelet, ami alapján már az új rendszerben feldolgozott módosításokat is lehet papír alapon kezdeményezni. Mindenki eldöntheti, hogy elektronikusan vagy papír alapon szeretne árunyilatkozat módosítást kezdeményezni. Egy picit menjünk jobban bele a módosulásokba, ugye eddig azért alapvetően ilyen stratégiaiabb jellegű módosításokat próbáltam összefoglalni. Nézzük meg azt, hogy mi az elsődleges módosítás, amit szemet kell, hogy szúrjon. Eddig ugye, hogyha egy árunyilatkozat típust, egy vámeljárást szerettünk volna azonosítani, akkor ugye azt mondtuk, hogy egy szabadforgalomba bocsátásra vonatkozó elvét nyújtunk be, vagy egy vámraktározásra vonatkozó elvét nyújtunk be, vagy egy ideiglenes behozatalra vonatkozó elvét nyújtunk be, és hogyha ezt egy picit próbáltuk volna jobban beazonosítani, vagy szétválasztani, ugye akkor azokat a fogalmakat használtuk, hogy egy 4000-es elvét nyújtunk be, egy 42-es elvét nyújtunk be, egy 53-as elvét nyújtunk be, tehát jellemzően az eljáráskódokkal azonosítottuk az adott eljárást. Most ez oly módon fog megváltozni, hogy az uniós jog egy betűből és egy számból álló kombinációt rendel az egyes árunyilatkozatok azonosításához, legalábbis importban látni fogjuk, hogy más árunyilatkozat esetén előfordulhat egy betű, 2 szám is, de most mivel csak az importról beszélünk, ezért nekünk egy betűt és egy számot kell megtanulnunk, megjegyeznünk akkor, amikor árunyilatkozatot szeretnénk azonosítani. A szabadforgalomba bocsátásra vonatkozó árunyilatkozat a H1 típusú adatkészlet és árunyilatkozat lesz. Tehát eddig, amikor azt mondtuk, hogy 40-es vagy 42-es elv,
akkor azt most H1-es árunyilatkozatnak fogjuk nevezni. Fontos, hogy ide a H1-es adatkészlethez kell érteni a meghatározott célra történő felhasználást is. Tehát tudjuk, hogy a meghatározott célra történő felhasználás egy különleges eljárás, egy olyan különleges eljárás, amivel az áru szabad forgalomba kerül, elnyeri az uniós státuszt, de vámfelügyelet alatt marad, ez is H1-es adatkészlettel kezelendő, illetve itt látjuk a dián felsorolva valamennyi eljáráskódot, ami a H1-hez kapcsolódik. Ugye annyit érdemes megjegyezni, hogy a 01-et és a 07-et Magyarországon nem igazán alkalmazzuk, ugye ezek a 40-es vagy a 45-ös eljárásoknak lehet a párja, más tagállamokban, például Szlovéniában vagy Horvátországban ezek is működnek, mi Magyarországon a 4000-essel kezdődő eljáráskódokat használjuk a H1-es adatkészletnél. Vannak olyan árunyilatkozatok, amelyek hát szabadforgalomba bocsátásra vonatkozó árunyilatkozatok, mert el kell végezni az adott áru vámkezelését, de főszabály szerint ugye vagy valamilyen nemzetközi megállapodás, unióhoz való csatlakozás következtében kell, hogy benyújtásra kerüljön az árunyilatkozat, vagy azért, mert valamilyen különleges adóügyi területről érkezik az áru, például Kanári-szigetekről, vagy Atosz-hegyről, vagy Óland-szigetről, ugye, ami vámjogilag az Európai Unió vámterületének a része, adójogilag viszont nem része az Európai Uniónak, ezért az áfa miatt egy kvázi vámkezelést kell elvégeznünk. Na ezeket az árunyilatkozatokat, hogyha valaki végez ilyen vámkezelést, ugye úgy tudjuk megkülönböztetni a normál árunyilatkozattól, hogy a bejelentéskód minden esetben a CO. Na ezeket a CO-s árunyilatkozatokat immáron a H5-ös adatkészlettel kell majd benyújtani. Jó, tehát itt a H1-től elkülönül az a fajta szabadforgalomba bocsátás, ami ilyen kvázi vagy technikai jellegű szabadforgalomba bocsátás, mondjuk így. Ugye biztos emlékszünk mindannyian, amikor az Unióhoz történő csatlakozáskor ugye a 4008 CC típusú vámáru nyilatkozatokat nyújtottuk be folyamatosan. Ugye azok a szabadforgalomba bocsátások, amiket nem kellett volna szabadforgalomba bocsátani, mert uniós áruvá váltak az uniós csatlakozással a Németországból vagy Ausztriából korábban behozott áru, de mégis a vámjogi sors rendezése miatt árunyilatkozatokat kellett benyújtani. Vagy ahogy említettem, Kanári-szigetek, abban az esetben, ha onnan érkezik valamilyen szivar, abban az esetben is a H5-ös adatkészletet fogjuk használni. Abban az esetben, hogyha vámraktározási eljárást szeretnénk kezdeményezni, akkor a H2-es adatkészlet lesz az, ami számunkra releváns. Ideiglenes behozatal esetén a H3-as adatkészletet használjuk, míg aktív feldolgozás esetén a H4-es adatkészletet. Ugye itt felszokott merülni az a kérdés, hogy és mi a helyzet a passzív feldolgozással. Ugye a passzív feldolgozásról annyit kell tudni főszabály szerint, hogy ez egy két pólusú, nevezzük így, eljárás. Ugye van egy passzív feldolgozáshoz kapcsolódó kivitel, ugye a passzív feldolgozási árunyilatkozatot a 21-es, 22-es vagy 23-as eljáráskóddal még mindig a CDPS-ben fogjuk benyújtani a jelenleg érvényes szabályok szerint. Ami változik, az az újrabehozatal, amikor egy 61-21-es eljáráskóddal szeretnénk eljárás kezdeményezni, akkor az újrabehozatalnak minősül, és a H1-es adatkészletet fogjuk használni. Jó, tehát itt a passzív feldolgozás során a kiviteli rész még CDPS, a behozatali rész már az EVAM rendszerben fog megvalósulni. Így módon ugye, amikor a H4-es adatkészletről beszélünk, akkor az aktív feldolgozást kell, hogy ide értsük. És akkor még két adatkészlet, illetve árunyilatkozat típus, amit érdemes megemlíteni. Ugye, ahogy említettem, az előbb felsorolt eljárások egyszerűsített eljárásban is lefolytathatók. Abban az esetben, hogyha egyszerűsített árunyilatkozatról van szó, abban az esetben az egyszerűsített árunyilatkozatnak a bejelent, vagy az árunyilatkozat típusa az I1. Abban az esetben pedig, hogyha valaki nyilatkozattevő nyilvántartásába való bejegyzés engedéllyel rendelkezik, és a vámhatóság számára előírja a vámelé állítási kötelezettséget, amit ebejként apostrofálunk jelen környezetben, akkor az ebejt I2-es adatkészlettel kell a vámhatóság részére benyújtani. És akkor itt felmerül a kérdés, hogy mi a helyzet akkor, amikor a kiegészítő árunyilatkozatot nyújtjuk be, akár az egyszerűsített nyilatkozatra, akár az ebejre. Ugye abban az esetben értelemszerűen, ha ez egy szabadforgalomba bocsátásra vonatkozó árunyilatkozat, akkor a H1-es árunyilatkozatot kell benyújtani a kiegészítő árunyilatkozat esetén, ha aktív feldolgozás, akkor a H4-et. Hát vámraktározás esetén ugye alapvetően nincs kiegészítő EV, de ha lenne, akkor a H2-es adatkészletet
használnánk a kiegészítő árunyilatkozat benyújtására. Jó, tehát alapvetően ha valaki meg akarja nézni az FIA-ban, hogy milyen árunyilatkozat típusok vannak az importforgalmat illetően, akkor a H és az I betűket kell felütni. H1-től H5-ig ugye a normál eljárás, az I1-I2 pedig az egyszerűsített eljárás. Még találkozunk a H6-os és a H7-es adatkészlettel is. Ugye a H6-os adatkészlet a postaforgalomban érkező szállítmányok esetén alkalmazandó árunyilatkozattípus, a H7 pedig már jelen pillanatban is használható, ugye a csökkentett adattartalmú árunyilatkozat, ugye a 150 euró alatti tételek vámkezelésére szóló árunyilatkozat, tehát a H6 és a H7 is alkalmazandó, meghatározott feltételek mellett, de a leggyakrabban azt gondolom, hogy a H1-jel fogunk találkozni. Oké, akkor menjünk még egy picit jobban bele az egyes adatelemekbe. Egy adatelem megadása az árunyilatkozaton ugye lehet kötelező, lehet opcionális. Itt mégis 3 kategóriát találunk. Ugye azt mondja a jogszabály, hogy abban az esetben, hogyha egy adatelem megadása minden tagállamban kötelező, akkor azt a jogszabály A betűvel jelöli. Jó, tehát akár az FIAB mellékletét nyitja ki valaki, és megnézi egy adatelemnél, hogy kötelező-e megadása vagy sem. Ha az adatelem mellett egy A betűt lát, akkor azt úgy kell értelmezni, hogy bizony ez egy kötelezően megadandó adatelem minden tagállamban. Jó, tehát például egy importárunyilatkozatot töltünk ki, az exportőr egy olyan adatelem, ami A betűt tartalmaz, ez azt jelenti, hogy mindegy, hogy melyik tagállamban vámkezelünk, ezt az adatot H1-es árunyilatkozat, vagyis szabadforgalomba bocsátásra vonatkozó árunyilatkozat esetén kötelező megadni. Találkozhatunk azonban B betűvel is. A B betű ugye az azt jelenti, hogy egy adott tagállam dönti el, hogy annak az adatelemnek a megadása kötelező-e vagy sem. Ugye Magyarországon az a rendező elv, hogy amikor a jogszabály B betűt tartalmaz, akkor az kötelező, tehát A betűvé változik. Látni fogjuk, hogy azért nem minden esetben ennyire egyértelmű a helyzet. Vannak olyan adatelemek, mint például a raktár megadása. Ugye, hogyha valaki jelenleg vámraktározásra vonatkozó eljárás kezdeményez, vagy vámraktárból történik a szabadforgalomba bocsátás, vagy akár az újrakivitel, akkor tudja, hogy a raktárazonosítót egy betű kombinációval együtt meg kell adni az árunyilatkozaton. Na most ez a raktár egy olyan dolog, ugye, hogy alapvetően B betű szerepel a jogszabályban, tehát a tagállam dönti el, hogy kötelező-e vagy sem. Magyarországon az a döntés született, hogy vámraktározási árunyilatkozat esetén, vagy vámraktározást követő szabadforgalomba bocsátás esetén ezt az adatot kötelező megadni, egyéb esetben értelemszerűen nem kell megadni. Jó, tehát a B betűnél azért ilyen dolgok lehetnek, de főszabályként tartsuk azt szem előtt, hogy ami a jogszabályban B, vagyis tagállam dönti el, hogy megadandó-e vagy sem, az Magyarországon A, tehát kötelezően megadandó adatelem. És vannak azok az adatelemek, amelyekről az ügyfél dönti el, hogy megadja-e vagy sem. Ilyen például az ellátási láncban résztvevő egyéb szereplőknek a megadása, majd látni fogjuk, hogy új adatelemként megadható például a szállítmányozó, a konszolidátor, a raktárüzemeltető, vagy akár a termék gyártója is. Ezekről én, mint gazdálkodó döntöm el, hogy megadom-e vagy sem. Ha megadom, feltüntetem az árunyilatkozaton, akkor az rendben van, ha nem, akkor azt a vámhatóságnak el kell fogadnia. Tehát én azt szoktam mondani, hogy a C betűvel jelölt adatelemeknél a vámhatóságnak nincs lehetősége arra, hogy ezt az adatelemet megkövetelje. Nyilván próbálkozások lehetnek, én, mint gazdálkodó dönthetek úgy, hogy rendben van, segítem a vámhatóság munkáját, feltüntetem, de nem kötelező, tehát teljes mértékben opcionális adatelem a C-vel jelölt adatelemkör. Ahogy említettem már, hogyan épül fel egy adatelem, nem rovatok és nem 1 vagy 2 számból álló kombinációt, hanem 10 számjegyből álló kombinációt kell megtanulnunk. Ahogy elmondtam, nem kell megtanulni, én legalábbis nem fogom. És ugye tudni kell, hogy egy adatelem további részekre bontható. A jogszabály alapján egy adatelemnek van egy osztálya, egy adatelemnek van egy neve, például árunyilatkozat típus, vagy képviselő, vagy eladó, ez az adatelem neve. Vannak esetek, amikor az adatelem alosztályokra bontható, ilyen például az eljáráskód. Az eljáráskód, az adatelem neve az, hogy eljárás. Mindannyian tudjuk, hogy az eljáráskód ugye főszabály szerint 7 karakterből áll.
De itt az egyes alosztályokat ugye úgy bontja fel a jogszabály, hogy van a tényleges vámeljárás, amit kezdeményezek, mondjuk a 40-es, ez azt jelenti, hogy szabadforgalomba bocsátás vámeljárás kezdeményezek, és van a megelőző eljárás, hogyha vámraktárból történik ugye a szabadforgalomba bocsátás, akkor a 71-es lesz a megelőző eljárás. Na ezeket nevezi alosztálynak a jogszabály, amikor egy adatelemet így fel tudok bontani különböző kisebb szintekre, és vannak olyan adatelemek, amelyeket még egy további szintre tudok bontani, ugye ezek jellemzően az áruhelyhez kapcsolódó adatok, vagy a egyes gazdasági szereplőkhöz kapcsolódó adatok. Ugye amikor azt mondom, hogy van egy eladóm, akkor az eladómnak lehet valamilyen azonosító száma, de lehetnek címadatai is, és abban az esetben, ugye, hogyha címadatokat kell megadni, utca, házszám vagy irányítószám, abban az esetben ezt már alelemként apostrofálja a jogszabály. Nyilván ugye informatikai szempontból fontos, hogy milyen szinten kell lebontanom egy-egy adatelemet. Mi annyit fogunk majd érzékelni ugye ebből, hogyha mondjuk az áruhelyi kódnál azt adjuk meg, hogy a címadattal szeretném azonosítani az áru vámkezelési helyét, abban az esetben a címadatoknál meg kell adnom a város, utca, házszámot is. Na ebben az esetben töltöm ki az elemeket, egyéb esetben elképzelhető, hogy egy áruhely azonosítóval csak egy alosztályt töltök ki. Az informatikai rendszerekben ezeket nem nagyon fogom én észlelni. A jogszabály viszont 3 tagozatú bontást ismer, hogyha valaki ezzel szembesül, akkor ne lepődjön meg. Oké, és akkor egy példa is erre vonatkozóan, ugye ezen az vagy ezen a dián feltüntetésre került, tehát ahogy említettük, és nem árt elégszer hangsúlyozni, nincs EV, nincs 14-es rovat. De jelenleg tudjuk ugye, hogy az EV 14-es rovata a képviselő, hogyan is kell kitölteni a képviselő adatelemet. Innentől kezdve a 14-es rovat helyébe a 13.05.000.000 adatelem lép, ez lesz a nyilatkozattevő adatelem, ugye nagyon fontos, hogy ez most nyilatkozattevő adatelem lesz, jelenleg az LV14-es rovata ugye a képviselet megadására szolgál, innentől kezdve ugye itt a nyilatkozattevő és a képviselet el fog válni egymástól. Nagyon fontos, hogy a nyilatkozattevőnél meg kell adni ugye a név, ami a teljes név adott esetben ugye a gazdálkodási formával együtt, MOL esetében például MOL enyerté, meg kell adni az azonosító számát, ugye ez jelen esetben az Európai Unióban az EURI, illetve a MOL enyertét azonosító címadatokat, Budapest 1117, Dombóvári út 28, tehát ebben az esetben így néz ki egy adatelem, és itt látni fogjuk, hogy eljutunk egészen az osztálytól, hogy nyilatkozattevő, alosztály, ugye a név és az EURI, illetve a címadat, még alelemként az utca házszám és az utca név megadása fog az árunyilatkozaton megjelenni. Jó, tehát amikor azt látjuk, hogy 3-as bontás, akkor itt nem kell megijednünk, ez azt jelenti, hogy egy adatelemet milyen pontossággal kell majd az árunyilatkozaton rögzítenünk. Oké, és akkor még egy gondolat, mielőtt belemennénk tételesen az adatelemekbe. Mi a teendő akkor, hogyha nem működik a rendszer? Ugye felmerülhet, hogy milyen rendszer nem működik. Ugye az uniós vámkódex azt mondja, hogy alapvetően üzemszünet felmerülhet a vámhatóság rendszerében és a gazdálkodó rendszerében is. Tehát alapvetően nem csak akkor van üzemszünet, hogyha a vámhatóság rendszere nem működik, hanem akkor is üzemszünet van, ha nálam, mint gazdálkodónál van rendszerleállás. Hogyan lehet üzemszünetben vámkezelni? Ugye jeleztem, hogy nincs már EV, tehát nincs az, hogy előveszem a papír alapú EV-t, és benyújtom a vámhatósághoz. Ebben az esetben új szabályokra kell felkészülni. Ami a fontos, hogy kiadásra került a NAV által a 4001/2022-es tájékoztatás, ez a nav.gov.hu portálon elérhető a tájékoztatások között, és ennek van egy melléklete, ami meghatározza, hogy milyen formában lehet benyújtani az üzemszünet alatt az árunyilatkozatot. Ez egy Excel formátumú árunyilatkozat, amely immáron ugye az adatelemek 10 számból álló azonosítószámát, illetve az adatelemnek a megnevezését az alosztállyal, alelemmel együtt tartalmazza. Tehát abban az esetben, hogyha üzemszünetre kerül sor, és papíralapon vagyunk kénytelenek árunyilatkozatot adni, akkor ezt az Excel táblát használhatjuk. De nagyon fontos, hogy ezt csak akkor használhatjuk, ha erre van engedélyünk. Tehát abban az esetben, hogyha üzemszünet van, és nincs engedélyünk arra, hogy ezt az Excel formátumú árunyilatkozatot benyújtsuk, nem fogunk tudni az üzemszünet alatt vámeljárás kezdeményezni, meg kell várnunk az üzemszünet végét.
Milyen engedély kell ahhoz, hogy ilyen üzemszüneti árunyilatkozatot benyújthassunk? Van a vámtörvényünk, a 2017 évi 152-es törvénynek egy 176. paragrafusa, ami az elvétől eltérő formátumú árunyilatkozat benyújtására vonatkozó feltételeket határozza meg. Na, egy ilyen elvétől eltérő formátumú árunyilatkozat benyújtására vonatkozó engedélyre van szükségünk, ha üzemszünet alatt szeretnénk árunyilatkozatot benyújtani. Fontos dolog még, hogy akinek jelenleg van ilyen engedélye, de nem vonatkozik arra az Excelre, ami a 4001/2022-es NAV tájékoztatásban van közzétéve, akkor továbbra sem nyújthat be üzemszünet alatt árunyilatkozatot. Jó? Tehát fontos dolog, hogy akinek nincs ilyen engedélye, az kérjen, akinek van ilyen engedélye, az pedig nyújtsa be a módosítást annak érdekében, hogy a vámhatóság ezt az Excel formátumot elfogadja. És akkor jön a következő kérdés, hogy van ilyen engedélyem, le is módosítottam, hogyan tudom benyújtani ezt az Excelt. Ugye, hogyha valaki rákattint, akkor érdemes megnézni, hogy egy tételsor az 21 oldalnyi A4-es papír. Hogyha több tételsoros, akkor nyilvánvalóan annyiszor 21 oldal lehet ennek az árunyilatkozatnak a terjedelme. Azt mondja a NAV, hogy ez benyújtható személyesen is, aláírva, lebélyegezve. NAV V05 nyomtatványon ügyfélkapun vagy cégkapun keresztül is benyújtható, de az lenne a legjobb, hogyha valamilyen formátumban, USB-n, XML formátumban is a vámhatóság rendelkezésére lenne bocsátva ez az árunyilatkozat. Nyilvánvalóan, hogyha megkapna a vámhatóság egy 60 oldalas Excel nyomtatott változatot, az jó időigényes lenne, mire felrögzíti az EVAM rendszerbe, tehát nyilvánvalóan azzal kell majd szembesülnünk, hogy hiába is adunk be ilyen üzemszüneti árunyilatkozatot, azt a vámhatóság nem fogja nagy valószínűséggel feldolgozni, legalábbis nem olyan gyorsan, ahogy azt szeretnénk. Jó, ettől függetlenül azt gondolom, hogy érdemes felkészülni az üzemszünetre, engedélymódosítás révén. Ezeket az Exceleket egyébként a legtöbb vámszoftver, vagy azt gondolom, hogy minden vámszoftver egyébként fogja tudni nyomtatni, tehát nem kell akkor megijedni, hogyha ilyen árunyilatkozat kitöltésére kerül sor, mert a rendszerünk ezt képes lesz generálni, akkor van baj, ugye, hogyha nálunk van üzemszünet, a mi vámszoftverünk nem működik, hát akkor azért nekünk is időigényes lesz egy üzemszüneti árunyilatkozat kitöltése. És akkor a fennmaradó időben, durván még 50 percen van, akkor beszéljünk az egyes adatelemekről. Mit jelentenek, mik azok az adatelemek, amik újdonságként merülnek fel, oda mit kell írni, milyen tapasztalatok jöttek a tesztelés során. Ugye azért nagyon fontos tudni azt, hogy az árunyilatkozat kitöltése jelenlegi EV rovat struktúrában nagyban hasonlít. Tehát, hogyha valaki nap mint nap tölt ki árunyilatkozatot jelenleg a CDPS-ben, akkor azért olyan kardinális változásokkal nem fog szembesülni. A váz az ugyanaz, mint amit most töltünk ki. Amire figyelni kell. Vannak olyan adatok, amelyek plusz adatok, amelyek eddig nem voltak. Majd látni fogjuk, ilyenek például az egyes gazdasági szereplők, az áruhelyre vonatkozó adatok, vámértékre vonatkozó adatok. Tehát vannak új adatelemek. Vannak olyan adatelemek, amelyeket most is meg kell adni, a jövőben is meg kell adni, csak egy picit másképp, és vannak olyan adatelemek, amelyekre már nincs szükségünk. Jó, tehát itt alapvetően azért minden szinten érezhető lesz a változás, de nézzük meg akkor tételesen az egyes adatelemeknél, hogy milyen változással kell szembesülnünk. Rögtön az első adatelem a kedvencem, mert ezt még nagyjából meg is tudom jegyezni, ugye ez a 11.01.000.000 adatelem szám, az árunyilatkozat típusa. Jelenleg ez az EV-nek az első rovata, milyen típusú árunyilatkozatot nyújtunk be. Itt, amire fontos figyelni, hogy az EU mint olyan megszűnik, tehát nincs már EU bejelentéskód. Ugye jelenleg, hogyha EFTA országból, Svájcból, Izlandból, Liechtensteinből, Norvégiából, vagy emellett Törökországból, Szerbiából, Ukrajnából, vagy az Egyesült Királyságból érkezik áru, akkor itt az EU bejelentéskódot használjuk. Nincs, meg fog szűnni szeptember 18-tól, csak az EM vagy a CO bejelentéskód működik. Ugye itt felmerülhet kérdésként, hogy mi a helyzet akkor, hogyha az NCTS-ben elindul egy árutovábbítás az Egyesült Királyságból szeptember 17-én, szeptember 19-én érkezik hozzám az áru. Ebben az esetben IM vagy EU országkódot kell feltüntetni. A válasz nagyon egyszerű, szeptember 18 után nincs EU, teljesen mindegy, mikor indult el a szállítmány az Egyesült Királyságból, itt már csak IM bejelentéskódot használhatok.
Az árunyilatkozat típusnak a második betűjele, ugye alapvetően ebben olyan nagy változás nem lenne szabad, hogy legyen. Ugye tudjuk, hogyha egy import árunyilatkozatot normál eljárásban nyújtunk be, akkor az IMA árunyilatkozat típust kell megadnunk. Egyszerűsített árunyilatkozat esetén IMB vagy IMC, míg abban az esetben, ugye, hogyha előzetes árunyilatkozat benyújtására kerül sor, akkor az IMD, vagy ha egyszerűsített formában EF adható meg. Az R betűt azt majd csak kivitelben fogjuk használni, tehát ebből a szempontból ennek most jelentősége nincsen. És akkor a kiegészítő árunyilatkozatok esetében látjuk azt, hogy XYZ, U és V betű jelenik meg. Ezekre azt mondanánk, hogy ezek ilyen marginális jelentőségűek, tehát nem nagyon kell vele foglalkozni. Egy dolgot azért mégis érdemes kiemelni, abban az esetben, hogyha valaki olyan egyszerűsített engedéllyel rendelkezik, és ez lehet egyszerűsített nyilatkozat, vagy nyilatkozattevő nyilvántartásába való bejegyzés engedély is, hogy összegző típusú kiegészítő árunyilatkozat benyújtására jogosult, az eddigi IMZ bejelentéskód helyett ő neki majd az IMV-t kell használni. Ugye mi a különbség a kettő között merülhet fel kérdésként? Jogszabályban nem kerül megmagyarázásra, hogy mitől általános, vagy időszakos, vagy összegző egy árunyilatkozat. Megkérdeztük a NAV-tól, és a gyakran ismételt kérdések között egyébként ez kiolvasható. Tehát a főszabály az, hogy ha egy egyszerűsített árunyilatkozat, egy kiegészítő árunyilatkozat van, akkor az alapvetően a Z betűt, bocsánat, az mint Zoltán betűt fogja jelezni. Abban az esetben, hogyha több egyszerűsített nyilatkozatot vagy nyilvántartásba való bejegyzést összevonok, és a több összevont árunyilatkozatra, egyszerűsített árunyilatkozatra adok be egy darab kiegészítő árunyilatkozatot, akkor ott a bejelentés kódnak a V betűnek kellene, hogy legyen. El fogja fogadni a rendszer továbbra is a Z betűvel történő bejelentést, de a jogszabályban az ilyen eseteket V betűvel kellene bejelenteni. Jó, de itt ennek a diának a fő üzenete az EU országkódnak a megszűnése. Ahogy már említettem, ha benyújtunk egy árunyilatkozatot, akkor az árunyilatkozat benyújtása során meg kell adnunk azokat az okmányokat, amelyeket ugye alátámasztó okmányként, vagy az árunyilatkozathoz kapcsolódóan szeretnénk feltüntetni az árunyilatkozaton. Ahogy említettem, itt lesz egyfajta változás, 5 okmánykategóriát lehet feltüntetni, szerepeltetni az árunyilatkozaton. Az első okmánykategória az alátámasztó okmány, ugye ezt úgy lehetne leginkább megfogni, hogy az az okmány, ami az árunyilatkozat valamely rovatának az alátámasztására szolgál. Például ugye mivel támasztjuk alá a számla, vagy a tételsor értéket, vagy a statisztikai értéket, ugye a számlával, ezért a kereskedelmi számla alátámasztó okmány lesz. Mivel támasztom alá azt, hogy jogosult vagyok jövedéki termék behozatalára? A jövedéki engedéllyel, tehát a jövedéki engedélyek szintén alátámasztó okmányként szerepelnek. Tudjuk azt, hogy ha egy árunyilatkozaton szeretnék preferenciális származást feltüntetni, akkor ugye attól függően, hogy GSP vagy valamilyen EU megállapodás alapján történik a kedvezmény, a 200-as vagy a 300-as preferenciát tüntetem fel. Törökországból érkező áruk esetén a 400-as preferenciát használom. Na ezeknek az alátámasztására ugye a származásigazolás vagy az ATR szállítási bizonyítvány szintén alátámasztó okmányként tüntethető fel. Jó, tehát alátámasztó okmány minden olyan okmány, ami az árunyilatkozat valamely rovatának alátámasztására szolgál. Van egy másik okmánykategória az alátámasztó okmányok mellett, ugye a kiegészítő hivatkozások kategória. Talán úgy lehetne az legegyszerűbben megfogni, hogy kiegészítő hivatkozás minden olyan okmány, amit a tarik határoz meg számomra. Jó, nyilván ugye tudjuk azt, hogy a tarikban van például az, hogy tüntessen fel a jövedéki engedélyt, és ahogy említettem, ugye ez alátámasztó okmány, de ha például arra gondolunk, hogy az áruk nem Iránból származnak, nem kettős felhasználású termékek, nem tartalmaznak fókaprémet vagy kutyaprémet, nem mik vannak még nem Krimből, Szevasztopolból származó áruk, tehát amennyiben ilyen nyilatkozat benyújtására van szükség, akkor ez kiegészítő hivatkozás. Jó, tehát úgy lehetne, hogyha a tarik meghatározza, hogy ezt a kódot fel kell tüntetnem annak érdekében, hogy az árunyilatkozat elfogadható legyen, akkor ez kiegészítő hivatkozásként tüntethető fel. Nem mindig lehet ilyen egyszerűen lebutítani a dolgot. Látni fogjuk majd, hogy talán pont a Krim-Szevasztopol nyilatkozat egyébként alátámasztó okmányként kell, hogy szerepeljen. Azt gondolom, hogy a vámszoftverek ezeket majd megfelelően fogják tudni szelektálni ugye a háttérben lévő törzsadatokból. Ettől függetlenül azért tudjuk, hogy ilyen okmány kategória is létezhet.
A harmadik okmánykategória az előokmány. Az előokmány ugye az az okmány, amin a vámkezelésünk alapul. Ez vagy egy T1-es árutovábbításból fakadó érkeztetés, és ebben az esetben ugye a T1, megérkeztetett T1-nek az MRN azonosítója lesz az előokmány. Amennyiben a határon tevékenykedünk, akkor pedig vélhetően van egy belépési gyűjtőárunyilatkozat. Ebben az esetben a begyának, a belépési gyűjtőárunyilatkozatnak az MRN-je lesz, mint előokmány feltüntetve. Nagyon fontos dolog ugye, hogy eddig 0191 kóddal tüntetjük fel az előokmányt, az MRN azonosítót, ez a jövőben N337 szám alatt fog majd szerepelni, és ha jól tudom, ugye akkor az árunyilatkozat minden esetben kéri azt, hogy legalább egy darab N337-es MRN kerüljön feltüntetésre az árunyilatkozaton, kivéve a csővezeték, tehát csővezeték esetén nem lesz szükség előzmény megadására, minden más esetben viszont igen, illetve még annyi ugye, hogy egy MRN előzmény, egy normál árunyilatkozat, több MRN előzmény az a kiegészítő árunyilatkozatokhoz kapcsolódhat. Negyedik okmánykategória, amit be kell nyújtanunk, a fuvarokmány. Ugye ez nem túl nagy újdonság, hiszen jelenleg is felszoktuk tüntetni a fuvarokmányt az árunyilatkozaton. Itt, ami egy picit specifikum és változás az az, hogy azt mondja a jogszabály, hogy fuvarokmányként az árut az EU területére történő beszállítást végző fuvareszköz okmányaként kell szerepeltetni. Mit jelent ez a gyakorlatban? Ugye abban az esetben, hogyha közúton érkezik hozzám egy áru, abban az esetben elindul egy szállítóeszköz Szerbiából, megérkezik a telephelyemre Budapestre, akkor egyszerű helyzetben vagyok, hiszen az a szállítóeszköz, ami megérkezik a telephelyemre, ahol elvégzem a T1 érkeztetést, ahhoz kapcsolódik egy CMR okmány, ennek a CMR-nek a számát kell az árunyilatkozaton feltüntetni. Probléma akkor van, amikor nem egy szállítási módot veszek igénybe, hanem egy szállítóeszköz, egy hajó, egy tengerjáró hajó elindul Kínából vagy Amerikából, kiköt az Európai Unió valamelyik kikötőjében, majd ezt követően a hajóról kirakodás követően mondjuk vasúton hozzák el az árumat Magyarországra egy vasúti terminálba, majd onnan közúti szállítóeszközre rakják, és egy kamion fog megérkezni az én budapesti telephelyemre. Na ebben az esetben fuvarokmányként mit kell megadnom? Ugye annak a szállítóeszköznek az okmányát, amely az árut az Európai Unió területére beszállította, hát főszabály szerint ugye a tengerjáró hajónak a bill of lading számát kellene feltüntetni. Na hát igen, itt ez a kérdés merül fel, hogy ezt minden esetben biztosan tudom-e. Ugye ez egy jogos kérdés és fogós kérdés, utána kell járnom, ki kell nyomoznom ennek az okmánynak a számát. Megkérdeztük a vámhatóságtól is, hogy mit vár a vámhatóság ennél az adatelemnél. Ugye annyit mondott, hogy a lehető legvalószínűbb adatot kell megadni, amennyiben nem tudom, abban az esetben nyilván a hajó, vagy a bill of lading kifejezés, vagy a különféle szerepeltetése is elfogadható lehet. Ettől függetlenül tényleg arra kell törekednem, hogyha ezt az okmányszámot tudom, akkor azt tüntessem fel. És az ötödik okmánykategória, ami feltüntethető, mint okmány az árunyilatkozaton, az úgynevezett különleges megjegyzések. Ugye főszabály szerint ezt akkor kell alkalmaznunk, amikor valamilyen különleges eljáráshoz kapcsolódó árunyilatkozatot nyújtunk be, vagy azért, mert árunyilatkozattal történik a különleges eljárás kezdeményezése, például egy ideiglenes behozatal, ugye egy H3-as adatkészlettel történő ideiglenes behozatal vámeljárást szeretnénk benyújtani, és nincs tevékenységi engedélyünk, hiszen ideiglenes behozatalhoz főszabály szerint nem kell tevékenységi engedély, abban az esetben ugye különleges megjegyzésként föl kell tüntetnünk egy kódot, a 00-100-at, ezzel jelezve, hogy ez egy olyan árunyilatkozat, ami különleges eljárásra vonatkozó engedélykérelemnek is minősül egyúttal, nem csak árunyilatkozatnak. De ezt a kódot kell alkalmaznunk akkor is, hogyha például egy ideiglenes behozatal lezárását szabadforgalomba bocsátással szeretnénk kezdeményezni, abban az esetben szintén különleges megjegyzést szerepeltetnünk kell. És itt látszik egy képernyőkép egy adott szoftverből. Nyilván fontos, hogy minden szoftver más és más elrendezést tartalmazhat, de nagyjából látjuk, hogy az 5 okmánykategória az egy-egy szoftvernél felmerülhet. Aztán olyan megoldás is lehet, hogy nem kell így bekategorizálni, mert a szoftver, ahogy mondtam, a háttérben majd szét fogja ezeket válogatni. Megoldás kérdése. A lényeg, hogy 5 okmánykategóriával kell a háttérben akár dolgoznunk.
Jó, és akkor néhány információ arra, amit már az előbb említettem, mi lehet alátámasztó okmány. Ugye itt említettem a számlát, említettem a származásigazolásokat, de például van egy olyan jogszabályi rendelkezés, hogy amennyiben egy adott ügylethez kapcsolódóan külkereskedelmi szerződés rendelkezésre áll, abban az esetben a külkerszerződésnek a számát meg kell adni az árunyilatkozaton, feltéve, hogy van neki száma, ugye? Na ebben az esetben a külkereskedelmi szerződés is alátámasztó okmányként szerepelhet az árunyilatkozaton. Ugye, ahogy említettem, a kiegészítő hivatkozások a tarikból jönnek, 0572 nem kettős felhasználású termék, vagy Y069 nem Iránban feladott áruk, tehát jellemzően ezek a tarik feltételek. Előokmánynál, ami fontos, 0191 helyett N337, erre majd mindenki figyeljen, hogyha véletlen ilyennel szembesül. Fuvarokmányról beszéltünk, és a különleges megjegyzésről is beszéltünk. 00100, ha árunyilatkozattal kezdeményezem a különleges eljárást, ez jellemzően az ideiglenes behozatal, de ide tartozhat egy aktív feldolgozás, vagy egy meghatározott célra történő felhasználás is. 00700 pedig egy aktív feldolgozás lezárása, de ugyanígy kell jelölni majd a ideiglenes behozatal lezárását szabad forgalomba bocsátással. Jó, tehát ez az 5 okmánykategória lesz, ezeket kell az árunyilatkozaton feltüntetnünk. Menjünk tovább az eljáráskód, mint új adatelem. Nem új adatelem, jelenleg is feltüntetjük az árunyilatkozaton, ha jól emlékszem, a 37-es rovatban az eljáráskódot, 7 karakter hosszan. Itt annyi változás lesz, hogy akár 10 karakter hosszan is meg lehet adni az árunyilatkozatot. Ugye az első 4 karakter az továbbra is azt fogja jelenteni, hogy mi a kérelmezett eljárás, és mi a megelőző eljárás. Tehát abban az esetben, hogyha egy sima szabadforgalomba bocsátást szeretnék elvégezni, az továbbra is 40.00 lesz. Vámraktározást követő szabadforgalomba bocsátás 40.71. Ebben változás nem lesz. Ami változik, az az, hogy akár 2 darab kiegészítő eljáráskódot is fel lehet tüntetni. Ugye abban az esetben, hogyha egy árum vámmentes és egyúttal áfamentes is, akkor itt lehetőség lesz arra, hogy a 40.00, ugye ami jelzi, hogy előző eljárás nélküli szabadforgalomba bocsátás, C01 jelzi, ugye, hogy ez egy vámmentesség, és az F45 jelzi, hogy ehhez a vámmentességhez egy áfamentesség is tartozik, tehát így módon akár 2 kiegészítő eljáráskódot is fel lehet tüntetni. Ugye jelen pillanatban az áfamentességet azt a tarik nemzeti kiegészítőkód jelzi, amikor mondjuk a 0900 kódot adom meg a 33/5-ös alrovatban, az el fog tűnni. Tehát az áfa kódot már nem, vagy az áfa mértéket, az áfa mentességet már nem fogja a nemzeti tarik kiegészítő kód jelölni, ezért van szükség arra, hogy az áfa mentességet valamilyen más módon jelöljem, és abban az esetben, hogyha ezt egy kiegészítő eljáráskóddal tudom megtenni, akkor bizony ott az F45-öt ennél a példánál szerepeltetnem kell. Másik hasonló példa ugye a térti áruk esete. A térti árunál ott alapvetően 2 változás is fontos lehet. Az egyik, hogy jelenleg, hogyha olyan árut viszünk ki az Európai Unió területéről, amit végleges rendeltetéssel szeretnénk harmadik országban forgalomba hozni vagy piacra dobni, de valamilyen oknál fogva ez az áru változatlan állapotban visszajön az Európai Unió területére, akkor ez ugye a térti áru vámmentességére jogosult. Jelen pillanatban ezeket az eljárásokat a 40-10-es eljáráskóddal szoktuk kezelni. Ugye 40-es jelzi, hogy szabadforgalomba bocsátás, 10-es, hogy a megelőző eljárás egy végleges kivitel volt. Na most jelenleg az lesz az elv, hogy ha egy áru visszajön az Európai Unió területére, akkor az akkor is újra behozatalnak fog minősülni, hogyha korábban a kivitel végleges volt. Tehát innentől kezdve már nem 40-10, hanem 61-10 lesz a térti áru esetében alkalmazandó eljáráskódon. Igen, nem, de a térti árunál lehet áfamentes és áfaköteles térti áru behozatal is. Ugye áfamentes a behozatal, ha ugyanannak a címzetnek kerül visszaküldésre a szállítmány, mint aki az eredeti feladó volt, ebben az esetben áfamentességről beszélünk. Ebben az esetben, ugye ahogy említettem, a 0900 tarik kiegészítőkód megszűnik, az F05 kiegészítő eljáráskóddal fogjuk jelölni, hogy itt áfamentes térti áru behozatalról van szó. Ha nem ugyanaz a címzet, mint aki az áru eredeti feladója volt, akkor ott az áfamentesség ugye nem áll fenn. Ebben az esetben az eljáráskód kiegészítő kód része a 5-től 7. karakter az F01 lesz. Jó, tehát itt a kiegészítő eljáráskód ebből a szempontból ugye beszédes lesz. Nekem bizonyos esetekben az áfa
fizetésre is utalni fog. Jó, ebben az esetben itt a 6110F05-nél nem kell még egy kiegészítő kódot megadni, itt a vámmentességet ugye a 6110 maga fogja jelezni. És még egy fontos változás, a meghatározott célra történő felhasználás lehet egy érdekes dolog. Ugye, ahogy említettem, ez egy szabad forgalomba bocsátás, a H1-es árunyilatkozat típus nyújtjuk be, viszont új eljáráskód kerül bevezetésre a meghatározott célra történő felhasználásra, ez pedig a 44-es. Tehát abban az esetben, ugye, hogyha megelőző eljárás nélkül a meghatározott célra történő felhasználásom, akkor a 4400 eljáráskódot használom. Ha vámraktárból történik a meghatározott célra történő felhasználás, akkor a 4471-et. Itt még egy kérdés merülhet fel, hogy mi a helyzet akkor, hogyha valamilyen jövedéki terméket jövedéki adóraktárban szeretnék meghatározott célra történő felhasználás alá vonni. Bocsánat, láttok, hallotok, vagy kaphatok egy visszajelzést, mert nálam szétszakadt a vonal. Én most hallak. Oké, megpróbálom akkor itt egy picit rendezni a soraimat, nem tudom, hogy mi történt. Megpróbálom újra megosztani akkor az előadást. Jó, tehát itt tartottunk. Oké, akkor remélem, hogy látni, hallani, nem tudom, hogy mi történt nálam, vélhetően nálam volt valami internet probléma, de remélem, hogy akkor látni, hallani. Tehát ott tartottam, hogy a meghatározott célra történő felhasználás esetén az eljáráskód 44-es, ha jövedéki termék meghatározott célra történő felhasználásáról beszélünk, akkor a 4400 F06 az, amit használnunk kell. Beszéljünk néhány gondolatot a származásról. A származás esetében annyi változás lesz, hogy immáron 2 darab származási országkód adható meg az árunyilatkozaton, megadható a preferenciális és a nem preferenciális származási országkódja is. Ugye itt az szokott felmerülni kérdésként, hogy a 2 eltérhet-e egymástól. A vámhatóság válasza az, hogy igen. Tehát előfordulhat olyan eset, hogy az áru preferenciális és nem preferenciális származása eltér egymástól. Hogyha valakit érdekel, milyen ilyen eset merülhet fel, akkor a nav.gov.hu oldalon elérhető gyakran ismételt kérdéseknél egy nagyon klassz példával ez végig van vezetve, hogyan fordulhat elő az, hogy egy árunak preferenciális szerb származása van, és EU1 szállítási bizonyítvánnyal érkezik, de a nem preferenciális származása Kína. Jó, tehát ilyen eset alapesetben felmerülhet. De mi az árunyilatkozat kitöltésére vonatkozó szabály? Ugye azt mondja a jogszabály, hogy főszabály szerint meg kell adni a származási országkódot, és abban az esetben, hogyha valamilyen preferenciális származás igazolására kerül sor, tehát 200-as, 300-as vagy 400-as a preferencia, akkor meg kell adni a preferenciális származási országkódot is. Jó, tehát az a főszabály, hogy érkezik egy áru Szerbiából 100-as preferenciával, akkor kizárólag a származási országhoz beírom, hogy XS, preferencia a 100-as, a preferenciális országkódot üresen hagyom. Abban az esetben, hogyha áru jön EU1-jel Szerbiából, akkor a származási országkód XS, preferencia 300-as, és ebben az esetben a preferenciális származási országkód szintén megadom az XS-t. Jó, tehát itt alapvetően erre kell figyelni, tehát a főszabály, hogyha nem 100-as a preferencia kód, akkor a preferenciális származási ország kitöltendő. Itt ugye az merült fel kérdésként, hogy vannak olyan preferenciák, mint a 110-es például, ugye, ami nem preferenciális vámfelfüggesztés, abban az esetben alapvetően azt gondolnánk, hogy nem kell kitölteni a preferenciális származási ország kódot, a NAV rendszere most ezt mégis megköveteli,
ez egy technikai dolog. Ettől függetlenül a főszabály az, hogy a preferenciális származási ország akkor tölthető, ha van valamilyen preferenciális származási igazolás. És még egy dolog, amit én mindig ki szoktam emelni, ugye ez a Svájcból, vagy Kanadából, vagy Norvégiából visszaérkező és preferenciális uniós származású áruknak a kérdésköre. Ugye, hogyha a svájci, a kanadai, Norvégia, Izland, Liechtenstein esetében olyan importra kerül sor, hogy a feladóm preferenciális uniós származást igazol, akkor ugye ezen esetekben igénybe vehető a preferenciális vámtétel. Ugye tudjuk, hogy más esetben ilyen lehetőség nincs, tehát hogyha Szerbiából érkezik egy áru olyan EU1-jel, ami uniós státuszt vagy uniós származást igazol, akkor ott nincs lehetőség a preferenciális vámtétel alkalmazására. Svájc, Kanada, Norvégia, Izland, Liechtenstein esetén viszont igen. Az a kérdés, hogyan töltsem ki az árunyilatkozatot, hogy ez így megfelelő legyen. Ugye a vámhatóság tájékoztatása alapján, ugye, ami a GIG-ben szerepel, egy ilyen esetben preferenciális származási országként az EU kódot kell feltüntetni, preferencia a 300-as lesz, származási ország pedig a tagállamnak a kódja kell, hogy legyen. Tehát, hogyha ez egy preferenciális német áru, akkor a preferenciális származási ország EU, preferencia 300, származási ország kódja pedig DE lesz. Jó, és akkor a U090-et vagy 091-et pedig, mint alátámasztó okmány, meg kell adni az árunyilatkozaton. Menjünk át a gazdasági szereplők világába. Jelen pillanatban, ha egy árunyilatkozatot szeretnénk kitölteni, akkor ugye azt szoktam mondani, hogy jelenleg 4 gazdasági szereplőnk van egy árunyilatkozaton. Van egy feladónk, egy címzettünk, egy képviselőnk és egy nyilatkozattevőnk. Na most ez a kör egy picit kibővül. A feladó, mint olyan, eltűnik, legalábbis az importárunyilatkozat esetén. A feladót immáron exportőrként fogja meghatározni a jogszabály, tehát fel lehet tüntetni, vagy fel kell tüntetni az árunyilatkozaton azt a harmadik országos felet, aki az adott árut harmadik országból exportálja, mint exportőr. Jön viszont egy új adatelem, az eladó. Tehát tudjuk azt, hogy az a gazdálkodó, aki nekem az árut eladja, nem feltétlenül az áruk exportőre. Ezért külön adatelemként megjelenik az eladó, abban az esetben, ha a kettő, az exportőr és az eladó eltér egymástól, mind a kettőt külön feltüntethetem az árunyilatkozaton. Ha a kettő nem tér el egymástól, akkor az eladó adatelemet nem kell megadnom. A címzet helyett az importőr jelenik meg az árunyilatkozaton. Ugye ki az importőr, aki az árunyilatkozatot benyújtja, vagy akinek érdekében az árunyilatkozatot benyújtják. Ugye itt is azt mondja a jogszabály, hogy az importőr és a vevő eltérhet egymástól. Ha eltér egymástól, akkor a két adatelemet külön-külön meg tudom adni az árunyilatkozaton. Ha nem tér el, akkor a vevő adatelem, mint olyan, nem megadandó, csak az importőrt kell, hogy feltüntessem az árunyilatkozaton. Új adatelem, tehát jelen pillanatban ezek megadására nincs lehetőség. Azt mondja a jogszabály, hogy az ellátási láncban résztvevő egyéb gazdasági szereplőket is fel lehet tüntetni az árunyilatkozaton opcionális jelleggel. Ilyen a szállítmányozó, a konszolidátor, a raktárengedélyes vagy a gyártó. Ha ismert, és úgy döntök, hogy én, mint gazdálkodó megadom, akkor megadhatom, de ugye ezek C betűvel jelzett adatelemek nem kötelezőek, opcionálisak, tehát ha nem akarom megadni, akkor nem adom meg őket. Nyilatkozattevő, mint olyan, megjelenik az árunyilatkozaton. Ugye tudjuk azt, hogy ki a nyilatkozattevő vagy az importőr, vagy közvetett vámjogi képviselet esetén a közvetett vámjogi képviselő. Tehát ebből a szempontból itt jogszabályi változás nincs, a nyilatkozattevő fogalma ugyanúgy alkalmazandó, mint ahogy jelenleg is. A képviselet esetében a képviselő, mint olyan, szintén megjelenik adatelemként az árunyilatkozaton, de erre vonatkozóan van egy speciális kitöltési szabály, erről szerintem a következő diában fogok beszélni, és van még 2 új adatelem, 2 olyan személy, aki jelenleg nem szerepel az árunyilatkozaton. Az egyik a biztosítékot nyújtó. A biztosítékot nyújtót akkor kell feltüntetni, hogyha ez egy olyan harmadik személy, aki egyébként eltér a nyilatkozattevőtől, ilyen például vámügynöki kezesség esetén a vámügynök. Jó, tehát ő, mint biztosítékot nyújtó személy szintén feltüntetésre kerül az árunyilatkozaton, és van még egy olyan adatelem, hogy vámot megfizető személy, ha ez eltér a nyilatkozattevőtől, akkor ő szintén feltüntethető az árunyilatkozaton.
És akkor a képviseletre vonatkozóan néhány gondolat. Ugye, ahogy említettem azt, hogy közvetett vagy közvetlen vámjogi képviselet, vagy valaki vámjogi képviselet nélkül jár el, ez nem változik. Tehát a jogszabályi háttér e tekintetben változatlan marad. Amire oda kell figyelni, hogy a képviselő, mint olyan adatelem, ugye a jelenlegi 14-es rovat átalakul. Ugye a nyilatkozattevő lesz az a személy, aki innentől kezdve jelentőséggel bír. Abban az esetben, hogyha közvetlen a vámjogi képviselet, tehát 2-es a kódom, abban az esetben a képviselőt feltüntetem az árunyilatkozaton, hiszen a közvetlen vámjogi képviselő nem nyilatkozattevő, őt máshol, mint más adatelem nem tudom feltüntetni, ő közvetlen vámjogi képviselőként szerepel az árunyilatkozaton. Viszont ha a képviseletem közvetett, vagyis 3-as a kód, abban az esetben a képviselet nem tölthető. Azért fontos ez, hiszen ha közvetett a vámjogi képviselet, akkor a nyilatkozattevő lesz az, aki képviselőként eljár, vagy a képviselő lesz az, aki nyilatkozattevőként eljár. Ezért ezt az adatelemet a vámhatóság rendszere nem várja, és hibára is dobja vissza, hogyha a képviseletet kitöltjük közvetett vámjogi képviselet esetén. Jó, tehát ennek ez az üzenete, hogy a közvetett és a közvetlen vámjogi képviselet nem változik, viszont közvetett képviselet esetén a képviselt adatelemet üresen hagyjuk, ott ugye a nyilatkozattevő adatelemet töltjük. Nyilván az, hogy a képviselet közvetett, arra utalunk, vagy a 3-as, vagy a közvetett képviseletet fogjuk megadni, de minden más azonosítót, nevet üresen hagyunk ebben az esetben. A fuvarokmányról és arról, hogy az Európai Unió területére belépő szállítóeszköznek az okmányszámát kell megadni fuvarokmányként már beszéltünk. Van egy olyan új adatelem, hogy az érkező szállítóeszköz azonosítója. Ugye itt meg kell adnunk az árunyilatkozaton annak a szállítóeszköznek az azonosítóját, amely elhozza arra a helyre, ahol én a vámeljárást lefolytatom. Jó, tehát valahogy azt mondja a jogszabály, hogy annak a szállítóeszköznek az azonosítóját kell itt megadni, amely jel az áru ugye átmeneti megőrzés alá került, és ahol gyakorlatilag a vámkezelést szeretném elvégezni, oda a beszállítást végezte. Ugye itt nagyjából azt látjuk, hogy minden fuvarozási mód felmerül, ugye a tengeri, a vasúti, a közúti, a légi és a belvízi hajózáshoz kapcsolódó szállítóeszköz azonosító is megadható. Egyedül a helyhez kötött szállítóberendezés nem látjuk. Ugye az a szabály, hogyha villamosenergia vagy csővezetéken valamilyen energiatermék érkezik, akkor ezt az adatelemet nem kell megadni, és nem is lehet megadni, tehát üresen kell hagyni a szállítóeszköz azonosítóját. Egyéb esetben viszont az azonosítót meg kell adni. Itt arra kell figyelni, hogy normál eljárásban, de kiegészítő árunyilatkozat benyújtásakor is csak egy adatelemet lehet feltüntetni. Jó, tehát abban az esetben, hogyha érkezik hozzám egy közúti szállítóeszköz, ahol van egy vontató és van egy pótkocsi, abban az esetben is csak egy adatelemet tudok kitölteni. Ebben az esetben megadjuk a közúti jármű rendszámát a 30-as adatelemnél, folytatólagosan mindenféle szóköz nélkül elképzelhető, hogy a pótkocsi rendszámát is meg tudom adni, de hogyha nem tudom, hogy milyen szállítóeszköz hozta be az adott árumat az átmeneti megőrzési létesítménybe, akkor a különféle vagy a TGK jelzést is el fogja fogadni a vámhatóság rendszere, de itt is az a szabály, hogy ha tudom, hogy milyen szállítóeszköz hozta be, akkor annak az azonosítóját a lehető legpontosabban tüntessem fel. De mondom, alapvetően csak egyet fogunk tudni feltüntetni. Kiegészítő árunyilatkozat esetén merülhet fel kérdésként, hogy amikor összevonok több alapbizonylatot vagy nyilvántartásba való bejegyzést, akkor ott előfordulhat bizony, hogy több rendszám vagy több szállítóeszköz azonosító is felmerül. Itt azt a megoldást találta ki a NAV, hogy a 0309 okmánykód feltüntetésével egy Excel táblát kitöltve PDF formátumban, becsatolva meg tudom adni az összes érintett szállítóeszköz számot, és ebben az esetben ennél az adatelemnél a különféle bejegyzést tudom alkalmazni. Jó, tehát az érkező szállítóeszköznél van egy ilyen kerülő szabály. A következő, ami érdekes lehet, az áruhely kód típusa adatelem. Ugye meg kell adnom azt a helyet, ahol az áru van abban a pillanatban, amikor én vám elé állítom, és szeretném kezdeményezni a szabadforgalom bocsátást, vagy valamely más importirányú árunyilatkozattal a vámeljárás alá vonást. Itt azt mondja a jogszabály, hogy az áruhely kódot alapvetően 2 lépésben kell megadni. Egyrészt meg kell adnom az áruhely típusát. Azt mondja a jogszabály, hogy 4 típus létezhet: kijelölt hely, engedélyezett hely, jóváhagyott hely vagy egyéb hely. Ugye mi a kijelölt hely?
kijelölt hely, a vámhatóság által kijelölt hely, ami nem átmeneti megőrzési létesítmény vagy nem vámraktár. Azt szoktam mondani, hogy talán legjobban az apostrofálja, hogy a vámhivatal hivatalos helye, vagy egy olyan határátkelő, ahol nincs terminál, nincs átmeneti megőrzési létesítmény valamilyen spedíció által üzemeltetve. Na ez az A betű. Ha minden igaz, akkor a birken felmerült ugye talán a B1-es épületrész, hogy az is a vámhivatal hivatalos helye, tehát ha ott történik meg az áru vámeljárás alá vonása, akkor ott is az A betű lesz az áruhely típusa. Az engedélyezett hely egy átmeneti megőrzési létesítmény, vagy egy vámraktár lehet. Ugye, hogyha vámraktárban történik a szabadforgalomba bocsátása, akkor egy B betűt írunk ide. Ha vámraktározási eljárás kezdeményezünk, akkor megint, de normál esetben ugye a szabadforgalomba bocsátás mindig egy átmeneti megőrzési létesítményben történik, nem mindig, de gyakran, akkor itt a B betűt fogjuk az esetek túlnyomó többségében használni. Jóváhagyott hely, ugye eseti jelleggel tudjuk, hogy a vámhatóság átmeneti megőrzési létesítménytől eltérő helyet is jóváhagyhat átmeneti megőrzésre. Ha ilyennel szembesülünk, akkor a C betűt fogjuk tudni megadni, és minden egyéb, ami nem tartozik ide, az D betűvel szerepelhet. Nagyon kevés ilyen eset van. Ugye a vámhatóság azt mondta, hogy mondjuk Viszmajor esetén valamilyen olyan helyen kell elvégezni a vámeljárás alá vonást, ami egyik kategóriába sem tartozik, akkor megadható a D. Hát ugye ilyen azért kb. 0%-ban szokott előfordulni. A másik, amikor a D betű használható, az a helyhez kötött szállító berendezés, a villamosenergia és a csővezeték, ahol igazából sem átmeneti megőrzésről, sem jóváhagyott helyről, sem kijelölt helyről nem beszélhetünk. Ugye a jogszabály erejénél fogva ezek az áruk úgy tekintendők, mint amelyek átmeneti megőrzés alatt állnak, tehát csővezeték esetén is én a D betűt használnám. És miután kiválasztottuk az áruhely típusát, minden esetben ehhez hozzá kell rendelnem egy minősítőt, amivel a lehető legpontosabban be tudom határolni, hogy hol van az áru, amit én szeretnék vámeljárás alá vonni. Ugye itt ez a 7 minősítő merülhet fel. Főszabály az, hogy bármilyen minősítőt megadhatok az egyes típusokhoz kapcsolódóan, aminek értelme van. Ugye mit jelent az, hogy aminek értelme van? Tehát, hogyha a vámhatóság által kijelölt helyről beszélünk, és a minősítő, akkor ott értelemszerűen ugye az EURI számot nem fogom tudni megadni, mert a vámhatóságnak nincs EURI száma. De abban az esetben, hogyha engedélyezett helyet adok meg, vagyis B típust választok ki, akkor ott gyakorlatilag bármit megadhatok, amivel én az áruhelyet a lehető legpontosabban tudom azonosítani. Itt ugye azt mondta a jogalkotó, hogy a V-t, a vámhivatal azonosítót veszem ki, mert alapvetően egy engedélyezett helyet nem a vámhivatal azonosítóval fogok meghatározni, bár felmerül a kérdés, hogy miért ne adhatnám meg a felügyelő vámhivatal kódját, de valamiért ez uniós szinten így lett kialakítva. Itt látjuk alul a kombinációkat, hogyha arról beszélünk, hogy B engedélyezett hely, akkor az engedélyezett helynél én azonosíthatom az irányítószámmal, a UNLO kóddal, a GPS koordinátákkal, EURI számmal vagy engedélyszámmal ezt az áruhelyet. Itt a jogszabályi előírás az, hogy a lehető legpontosabban meg lehessen állapítani, hogy hol van az árum. Ugye itt felmerült, hogy kötelezően az engedélyezett hely típusnál, tehát a B betűnél meg kell leadnom valamilyen áruhelykódot vagy engedélyszámot. Ugye a jogszabályban ilyen jellegű kötelezés nincsen. Azt mondja a jogszabály, hogy olyan adatokat kell megadnom, ami alapján a vámhatóság meg tudja állapítani, hogy hol van az áru. Ugye én erre azt szoktam mondani, hogy ha feltüntetem áruhelykódként a B betűt, a UNLO kódként pedig megadom, hogy HUSB, akkor az azt jelenti, ugye, hogy 100 halombattán van az áru, akkor ez alapján a vámhatóság be tudja lőni, hogy ugye ez az én cégemnek a 100 halombattai telephelyén található az áru. Én azt gondolom, hogy ez kellő pontosságú. Én mindenkinek a UNLO kódot szoktam ajánlani, hogy ezt tüntesse fel minden esetben, majd a gyakorlat megmondja, vannak vámhivatalok, akik az engedélyszámot vagy az áruhelykódot várják ennél az adatelemnél, meglátjuk, mit hoz majd a jövő. A bruttó tömegről egy-két gondolat. Ugye normál esetben azt gondolnánk, hogy a bruttó tömeg egy olyan adatelem, amiben változás nem lehet. Itt annyi a változás, hogy immáron tételsori szinten is megadható a bruttó tömeg. Nyilván akkor fogjuk tudni megadni tételsori szinten, ha tudjuk. Ugye abban az esetben, hogyha egy olyan szállítmányról van szó, ahol 25 palettán van 16 tételsornyi áru, akkor azért elég nehéz lesz megmondanom, hogy egy
adott árutételsorhoz hány kiló paletta tartozik, tehát ebben az esetben ugye azt mondja a jogszabály, hogy amikor nem tudom pontosan megállapítani a bruttó tömeget, akkor a bruttó tömeg továbbra is fejsori szinten megadható, és tételsori szinten nem kell az adatelemet megadni, de mondom, változás, és érdemes figyelembe venni, hogyha viszont tudom a bruttó tömeget tételsori szinten, akkor ez tételsori szinten is megadható adat lesz. Ahogy említettem, a vámértékre vonatkozó adatok is egy picit szofisztikáltabbak lesznek már az új informatikai környezetben. Ugye jelen pillanatban a korrekció vagy a helyesbítés rovat, ugye az EV 45-ös rovata, ahol egy összesített forintértéket tudok megadni arra vonatkozóan, hogy mi az az összeg, ami növeli az ügyleti értékemet. Ugye a Vámkódex, jól emlékszem, 71-es cikke határozza meg, hogy melyek azok az elemek, amelyekkel az árunyilatkozaton a vámértéket vagy az ügyleti értéket ki kell egészítenem. Ahogy mondtam, jelenleg ez egy összesített forint szintű adat. A jövőben ugye ezt jogcímenként kell az árunyilatkozaton megadni, tehát külön fel tudom tüntetni az árunyilatkozaton, hogyha van tárolóeszköz és csomagolás, akkor AD kóddal, amennyiben jogdíj, licencdíj merül fel, akkor AI kóddal, de a legjellemzőbb ugye az Európai Unió területén kívül felmerülő fuvarköltség, az pedig AK kóddal fel tudom tüntetni. Elvileg lehetőség van arra, hogy különböző devizanemeket tüntessek fel az árunyilatkozaton. A lényeg az, hogy külön-külön jogcímenként fel tudom tüntetni azokat az elemeket, amelyeket vámértéknövelő tényezőként meg kell adnom. Ugye, hogyha valaki nézi, akkor itt mindegyik, ami vámértéknövelő tényező, A betűvel kezdődik, és akkor, ha már vannak vámértéknövelő tényezők, akkor lehetnek vámérték csökkentő tényezők is, ugye ezek pedig a B betűvel kezdődő kódok. Nyilván megint szoftver kérdése lesz, hogy ezeket valamilyen kóddal jeleníti-e meg a szoftver, vagy csak szövegesen lehet kiválasztani azt, hogy milyen vámértéknövelő vagy csökkentő tényezőről van szó. A lényeg, hogy az árunyilatkozaton ezek jogcímenként kell, hogy beküldésre kerüljenek, és alapvetően ugye a vámértéknövelő és a vámérték csökkentő tényezők figyelembevételével kell, hogy a statisztikai érték megállapításra kerüljön, illetve a vám alapunk megállapításra kerüljön. Jó, és akkor még egy fontos dolog lehet az értékelési mód, értékelési mutatók, mint olyan adatelem. Ugye jelenleg tudjuk, hogy az értékelési módszer, az EM kód, az árunyilatkozatnak az eleme jelen pillanatban is. 1-től 6-ig skálán tudunk választani valamilyen adatelemet. 1-es az ügyleti érték, 2-es az azonos áruk, 3 a hasonló áruk ügyleti értéke, 4-es, 5-ös a számított és a levonásos módszer, 6-os az egyéb módszer, a tartalékmódszer. Ez nem változik, ezt ugyanúgy meg kell adni a jövőben is. Van viszont egy plusz adatelem, az értékmegállapítási mutatók nevet viseli, ami a DV1 vámérték bevallás kiváltására szolgál. Tehát azt mondja a jogszabály, hogy abban az esetben, hogyha az áru értéke meghaladja a 20 000 eurót, abban az esetben az értékmegállapítási mutatókat, ugye a H1-es árunyilatkozat esetén meg kell, hogy adjuk. Ugye nyilván az, hogy mondjuk a vámraktározásnál ezt az adatelemet nem kell megadni, ideiglenes behozatalnál ezt az adatelemet nem kell megadni, de H5-ös adatkészletnél, tehát ugye ami szabadforgalomba bocsátásnál megint meg kell adni. Tehát ahogy mondtam, a DV1 a vámértékbevallás helyébe lép. Annyi itt a különbség, hogy ezt előre nekünk meg kell állapítanunk, hogy milyen adatokkal adjuk meg az értékmegállapítási mutatókat. Itt alapvetően 4 kérdésre kell választ adnunk. Ugye az a 4 kérdés, ami a Vámkódex 70. cikkében szerepel, mikor alkalmazható az áruk ügyleti értéke, mint vámérték megállapítási módszer, és a 4 feltett kérdésre igennel és nemmel kell válaszolni, természetesen informatikai nyelven. Tehát, hogyha a kérdésre a válaszom igen, akkor 1-est kell írni, ha nem a válasz, akkor 0-át, és a 4 kérdésre így módon a 4 darab számból 1-esek és 0-ák váltakozásával lehet információt szolgáltatni. Azt gondolom, hogy az esetek túlnyomó többségében ez 4 darab 0 lesz. Arra kell figyelni, hogy ez nem feltétlen van így, tehát bármelyik kérdésre a válasz lehet igen. Na ebben az esetben viszont azt kell szem előtt tartani, hogy az ügyleti értékmódszer ugye nem alkalmazható, tehát az EM kód nem lehet 1-es. És akkor még néhány gondolat zárszó felé közeledve a fizetési mód kódokról. Ugye, ahogy említettem, jelenleg az árunyilatkozat, ha jól emlékszem, 47-es rovatában feltüntetjük, hogy az adott vámeljárás során milyen módon szeretnénk a felmerülő köztartozást kiegyenlíteni. Jelen pillanatban A betűt használunk akkor, hogyha azonnali fizetésről van szó, E betűt, hogyha halasztott vámfizetésről,
R betűt, hogyha kezességről, és M betűt, ha jól emlékszem, hogyha vámletétről szeretnénk elszámolni a közterheket. Hát most itt annyi változás lesz, hogy ezeket a betűket külön kell megadni a vámra és az áfára vonatkozóan. Jó, tehát alapvetően el lehet különíteni azt, hogy a vámot hogyan szeretném megfizetni, és az áfát hogyan szeretném rendezni. Ennek nyilván azért van jelentősége, mert a legtöbb gazdálkodó áfa önadózásra jogosító engedéllyel rendelkezik, így módon itt kár kiválasztani azt, hogy vámletétről szeretném az áfát elszámolni. Emiatt ugye egy új betűkarakter kerül bevezetésre. Ami itt fontos, hogy az A betű, ugye a jelenlegi azonnali vámfizetés, mint olyan átalakul, csak akkor használhatjuk az A betűt, ha bankjeggyel vagy érmével szeretnénk a vámot megfizetni. Ugye ez Magyarországon az eseteknek a 0%-ában fordul elő, következésképpen a jelenlegi azonnali vámfizetésnél a H betűt kell alkalmazni szeptember 18-tól. Abban az esetben, ha bankkártyával, posztterminálon keresztül a reptéren, vagy OTP kártyával, vagy bármilyen kártya, plastikkártya igénybevételével szeretnénk vámot fizetni, akkor használjuk a B betűt. A halasztott vámfizetés továbbra is az E betű lesz. A vámletét, ugye a vámletét a jövőben az S betű lesz, tehát nem az M-et, hanem az S-t fogom használni, ügynöki kezesség esetén pedig az U betűt, nem az R-t, hanem az U betűt fogom használni, mint fizetési mód. És akkor az áfa, ahogy említettem, amennyiben áfa önadózásra jogosító engedéllyel rendelkezünk, akkor a G betűt fogjuk megadni az áfa mellett. Jó, tehát nagyjából úgy nézhet majd ki egy árunyilatkozat, hogy az A00 mellett feltüntetem azt, hogy E, halasztott vámfizetés, a B00 mellett pedig feltüntetem, hogy G, önadózással szeretném rendezni az áfát. Ami még fontos a fizetési mód mellett, hogy vannak olyan esetek, amikor a biztosíték kódot, mint adatelemet is meg kell adni az árunyilatkozaton. Ha szabadforgalomba bocsátásról beszélünk, abban az esetben a biztosíték kód alapesetben lehet 1-es. Ugye 1-es akkor lehet, hogyha halasztott vámfizetéssel szeretnénk rendezni a vámtartozásunkat, és a halasztott vámfizetés mögött van egy összkezességi engedélyünk, ugye, ami nem lehet biztosítéknyújtás alóli mentes, de ebben az esetben, ha halasztott, tehát E betűt alkalmazunk, mint fizetési módkód, akkor a biztosítékkódok között kötelezően meg kell adnunk az 1-est. Abban az esetben, hogyha ugye arról beszélünk, hogy S, vagyis vámletétről szeretnénk elszámolni az adott vámtartozásomat, abban az esetben a 3-as biztosítékkódot fel kell tüntetnem. Abban az esetben, hogyha ügynöki kezesség van, vagyis U betű, abban az esetben 2-es lesz a biztosítékkódom. Jó, és még 2 dolgot érdemes megjegyezni, abban az esetben, hogyha egy olyan gazdálkodó nyújt be árunyilatkozatot, aki AEO engedéllyel rendelkezik, és a vámtartozás összege 1000 euró alatt van, abban az esetben ugye lehetőség van arra, hogy biztosítéknyújtás alól, biztosítéknyújtás nélkül megtörténjen az áru átengedés. Ebben az esetben biztosíték típusként, tehát ha AEO-k vagyunk és 1000 euró alatti a vámtartozás összege, az 5-ös számot kell feltüntetni. Míg abban az esetben, hogyha nem szabad forgalomba bocsátásról beszélünk, hanem vámraktározásról, meghatározott célú felhasználásról, vagy aktív feldolgozásról, és összkezességi engedélyünk van, abban az esetben látjuk, hogy a fizetési mód ugye itt R betű lesz. Jó, tehát itt fontos, hogy az R jelenleg az ügynöki kezesség, ez a jövőben ugye az összkezességnek lesz a jelölőszáma, és ha összkezességünk van, akkor a biztosíték kódként a 0-át vagy az 1-et, valamelyiket kötelező lesz feltüntetni. 0 a biztosítéknyújtás alóli mentesség, míg ha nincs biztosítéknyújtás alóli mentességem, akkor az 1-est kell feltüntetni. Itt majd látni fogjuk, hogy a meghatározott célú felhasználás esetén a biztosíték kód, meghatározott célú felhasználás helyett a meghatározott közfeladatot ellátó szerv vámbiztosítékmentessége esetén a 8-as, ideiglenes behozatal esetén pedig az R betű összkezesség mellett ugye adott esetben a 0 és az 1-es helyett az D, E, F, G kódok alkalmazhatók. Jó, és akkor még egy gondolat a vége felé. Ahogy említettem, abban az esetben, hogyha az árunyilatkozat valamilyen különleges eljárás iránti engedélykérelemnek tekintendő, ugye ideiglenes behozatalnál, aktív feldolgozásnál vagy meghatározott célra történő felhasználásnál merülhet ez fel. Ha nincs tevékenységi engedélyem, mert ugye a jogszabály alapján árunyilatkozattal is kérelmezhetem az eljárást, jelenleg
ugye egy úgynevezett 2-es számú melléklet szerinti PDF nyomtatványt kell csatolni az árunyilatkozathoz. A jövőben ez úgy fog változni, hogy nem kell már a 2-es számú mellékletet, ez egy NAV tájékoztatás, a számát nem tudom, tehát nem kell a 2-es számú mellékletet csatolni, hanem az úgynevezett 8F adatkészletet kell az árunyilatkozaton feltüntetni. Nem meglepő, ugye ezek azok az adatok, amelyek az áru különleges eljárásához kapcsolódnak, ki az áru tulajdonosa, hol történik a feldolgozás vagy felhasználás, mi az elszámolási kulcs, melyik vámhivatalnál szeretnénk az eljárást lezárni, mi a vámeljárás lezárására vonatkozó határidők, mi az áru azonosítása, ki a felügyelő vámhivatal. Tehát egyértelműen ezek azok az adatok, amit normál esetben egy tevékenységi engedély kérelemben adunk meg. Mivel itt nincs tevékenységi engedély kérelem, ezeket az adatokat az árunyilatkozaton kell megadni. Ez az úgynevezett 8F adatkészlet. Jó, tehát ezzel mindig csak akkor kell foglalkozni, ha különleges eljárás engedélykérelem nélkül kerül benyújtásra. Ugye itt az a kérdés, hogyha mondjuk valakinek van aktív feldolgozásra vonatkozó tevékenységi engedélye, egy úgynevezett IPO típusú engedélye, amit a CDS-ben vagy CDMS-ben kért, akkor ezeket az adatokat nem kell kitölteni, a vámhatóság ugye ezeket az adatokat majd a CDMS-ből ki fogja venni. Akkor kell kitölteni, ha nincs IPO engedély a CDMS-ben, hanem maga az árunyilatkozat, az engedélykérelem. És ahogy említettem, különböző üzenettípusok merülhetnek fel ebben a rendszerben, amiket, hogy érdemes-e megnézni mindenképpen, tehát azért jó tisztában lenni azzal, hogy egy adott vámeljáráson mikor zárult le teljes egészében. Ugye itt mindet nem fogom felsorolni, a CC415 lesz az árunyilatkozat benyújtása, itt nem szerepel, de a CD916, ha valamilyen hiba miatt visszakapjuk az árunyilatkozatot javításra, az elfogadott árunyilatkozat a CC428, míg az áru átengedés a CC429-es üzenetben fog jelentkezni. Miért van ennek jelentősége a CC429-nek? Miért szeretnék erről néhány gondolatot beszélni? Ahogy jeleztem, ha nincs fizetési kötelezettség, nincs vámhatározat. A CC429, mint olyan, az áruátengedési üzenet, ami sok esetben ugye az utolsó üzenetem lesz egy-egy eljárás feldolgozása során, és ebben a CC429-es üzenetben fog szerepelni a tájékoztató áfa összege. Jó, tehát hogyha valakinek nincs vám, nincs jövedéki adó fizetési kötelezettsége és áfa önadózó, akkor az eddigi tájékoztató áfa összegét, amit határozatról tudtunk leolvasni, ebből a CC429-es üzenetből kell kivenni, és valahogy megoldani, hogy ezt az üzenet adattartalmat kell a könyvelés részére továbbítani. Jó, tehát a CC429 egy fontos üzenet. Ha van vámfizetési kötelezettség, akkor ugye a CCH10 fogja majd a határozatot jelenteni, tehát ebben az esetben továbbra is várhatjuk a határozatot, ha van vámfizetésem, de a határozatnál fontos, hogy nincs információs lap, nincs rajta tájékoztató áfa, csak és kizárólag a vámösszeg és az uniós vámbevételi számlának az azonosítása szerepel rajta. Sok esetben még a fizetési határidőt sem fogja tartalmazni a vámhatározat. Jó? Tehát erre majd figyelni kell, hogy egy ilyen határozattal találkozunk, akkor ezen ne lepődjünk meg. Ugye felmerült kérdésként, hogy ha az árun valamilyen terminálon van, vagy egy reptéren van, egy hubban, egy handlingnél, akkor mivel tudom igazolni azt, hogy megtörtént az áruvámeljárás alá vonása? Ugye jelen pillanatban sok esetben ugye a vámhatározat, az egységes vámokmány, vagy az kinyomtatott EV okmány, illetve egy e-vám történet igazolás az okmánycsomag, amivel nekem az ilyen handling vagy terminál üzemeltető az árut kiadja. De ahogy említettem, vámhatározat és EV nem lesz, tehát csak az e-vám történetet fogom tudni kinyomtatni. Emiatt ugye megpróbáltunk a vámhatóság felé elindulni egy olyan irányba, hogy kerüljön sor valamilyen egységes nyomtatvány kialakítására. De a vámhatóság nem annyira akar ebbe beleszólni, azt mondta, hogy a gazdálkodók döntsék el, hogy milyen nyomtatványt szeretnének a szoftverből kinyerni, és ha minden igaz, akkor egy ilyen típusú minta kerül majd, mint áruátengedési dokumentum, vagy nem tudom, árunyilatkozat forma, ez még majd kiforja magát. A lényeg, hogy minden vámszoftverből lehetőség lesz valamilyen igazolás kinyomtatására, ami tartalmazza majd ugye az árunyilatkozat azonosító számát, az MRN-t, illetve az előzmény MRN is szerepelni fog majd rajta.
Tehát elvileg egy ilyen nyilatkozattal lehet a terminálokhoz oda menni, hogy az áru átengedését fizikailag is tegyék lehetővé. Ebben még lehet alakulás, hogy elektronikus árunyilatkozatnak nevezzük-e vagy nem. Az adattartalom vélhetően ez lesz, minden szoftver azt gondolom tudni fog majd egy ilyet nyomtatni, de továbbra is a főszabály, hogy ez nem vámhatósági dokumentum, nem EV, és nem a vámhatóság határozza ezt meg. És mi az, ami még a jövőben fel kell, hogy merüljön? Nagyon kevés időnk van, 2 hét múlva indul az elektronikus rendszer. Ettől függetlenül még előttünk áll ugye a szállítmányozókkal történő egyeztetés. Ahogy említettem, ugye a terminálon sok esetben találkozunk azzal, hogy nem történik vámkezelés, csak különböző logisztikai tevékenység. Na, ők mi alapján fognak értesülni arról, hogy megtörtént az áru vámeljárás alávonása és az áruátengedés. Amint említettem, talán egy ilyen jellegű dokumentum és az EVAM történet lehet, de itt még azért egyeztetésekre van kilátás, és amit még aki vámügynökként vagy vámjogi képviselőként jár el, érdemes megfontolnia, az ugye a jelenlegi vámkezelési megbízásoknak az áttekintése. Ugye itt említettem jó néhány olyan adatelemet, ami a jelenlegi még 2 hétig használt EV-nek vagy egységes vámokmánynak nem tartalmi eleme. Ugye például a származásra vonatkozó adatok, a vámértékbevalláshoz kapcsolódó adatok, vagy értékelési mutató adatok, szállítási okmányra, ugye a határon belépő szállítóeszköz okmányára vonatkozó adatok. Tehát merülhetnek fel olyan adatelemek, amelyek egy-egy vámkezelési megbízásnak a részei, tartalmi elemei. Ugye nyilván ez attól függ, hogy ki milyen vámkezelési megbízást íratott alá a megbízóival. Ezt adott esetben egy-egy ügynökségnek, vámjogi képviselőnek érdemes áttekinteni, hogy van-e olyan rész, ami miatt a vámkezelési megbízások felülvizsgálata indokolt. Ezt mindenkinek el kell döntenie saját magának. Ilyen jogszabályi kötelezettség alapvetően nincsen. Ugye felmerült itt például az új jegyke kérdése, hogy mindenkinek az új jegykén újra kell regisztrálni annak érdekében, hogy árunyilatkozatot nyújthasson be. Nincs ilyen jogszabályi kötelezettség, tehát a jelenleg használatos vagy a régi jegyke nyomtatványok továbbra is érvényesek. Fel kellett tüntetni az árunyilatkozaton az egyke azonosítót. Jogszabályi kötelezettség nincs, eddig sem volt, de 0181 kóddal eddig is feltüntettük, a vámhatóságnak az a kérése, hogy ezután is legyen feltüntetve, de elektronikus adatellenőrzés, ugye az EVAM és az új jegyke vagy az egyke nyilvántartására szolgáló rendszer között nincsen, tehát ebből a szempontból itt változás nincs. Mondom, egy figyelemfelkeltés, érdemes lehet a vámkezelési megbízásokat felülvizsgálni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Alapvetően ennyit szerettünk volna a Magyar Vámügyi Szövetség részéről közölni, ami fontos lehet mindenki számára. Remélem, hogy érthető volt, hasznos volt. Nem tudom, hogy van-e kérdés, kérés felém, akár most így a nyilvános fórumon, akár később is felmerülhet. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet.